Hare Krishna, everyone. Hare Krishna. Wonderful to see you all this morning. Nagyon örülök, hogy itt vagytok. Can they all hear? Itt vagytok mindannyian. Louder? I have no idea. I have my hearing aid. You have? Yes, okay. Okay, so today is the final session of this first canto series on the Śrīmad-Bhāgavatam. Śrīmad-Bhāgavatam első énekének a megbeszélésére ez az utolsó alkalom. Session 6. Ez a 6. találkozó. We'll be talking at the end of this session about what happens next. És akkor majd a végén azt is megbeszéljük, hogy mi lesz ezután. But today we'll be completing the last 2 chapters of the Śrīmad-Bhāgavatam. De ma a Śrīmad-Bhāgavatam első énekének utolsó 2 fejezetét fogjuk megbeszélni. Chapters 18 and 19. A 18 és 19-es fejezetet. And looking at the story of how Parikshit Maharaj ended up on the banks of the Ganges ready to leave his body. És azt fogjuk megbeszélni, hogy Parikshit Maharaj hogy került a Ganges partjára, hogy felkészüljön arra, hogy elhagyja a testét. Many wonderful lessons and contemplations come. Nagyon csodálatos tanítások és elmélkedni valók lesznek ebben. And I hope there will be questions and discussion points that devotees that you'll all bring up also. És remélem, hogy ti is fogtok nagyon jó kérdéseket felvetni és megbeszéléseket javasolni. But before we begin, we start with our prayers. De mielőtt elkezdjük, mondjuk el az imáinkat. Om Gyānatimirandasya Gyānanjana Shalakaya Chakshurunmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Muktam Karoti Vachalam Pangum Langaite Girim Yat Kripatamaham Vande Shri Gurun Dinataranam Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaura Bhaktavrinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Rama, Rama Rama, Hare Hare. Just before we begin the prayers to Śrīmad-Bhāgavatam, I just want to bring to your attention a slight correction. Mielőtt belemennénk ezekbe az imákba, egy kis apró javításra szeretném felhívni a figyelmet. It's on the 3rd verse. A harmadik slókánál van. Sanatana Goswami's prayers to Śrīmad-Bhāgavatam. Tehát ugye Sanatana Goswaminak az imájának a harmadik versszakában. And I say that it's a small change, but it's a very significant change. Ez egy kicsi javítás, de egy nagyon nagy változás. That Amrita Nandamachi just informed me about. She's our Sanskrit expert. Ami szanszkrit tudósunk Amritánanda Mataji hívta fel rá a figyelmet. When I first saw these prayers, I was also confused. Amikor először láttam ezeket az imákat, én is egy kicsit meg voltam zavarodva. But I'm no Sanskrit expert, so I just went with it because everywhere I looked, it was the same. És mint hogy én nem vagyok egy szanszkrit tudós, és mindenhol ugyanígy volt, ezért hát elfogadtam. But our Sanskrit fraternity has discussed and concluded that this should be namostute and not namostume. Yes. És ugye ennek a vége az kell, hogy namostu-te és nem namostu-me, ahogyan because otherwise it's namostu-me. I pay my obeisances to me. Saját magamnak ajánlom a tiszteletemet. And it should of course be I pay my respectful obeisances to Śrīmad-Bhāgavatam. És természetesen mi neked, a Śrīmad-Bhāgavatamnak ajánljuk a hódolatunkat. So far we've been paying our obeisances to ourselves. Tehát eddig, amikor ezt az imát mondtuk, saját magunknak ajánlottuk a hódolatunkat. At least in this verse. At least in this verse. Legalábbis ebben az egy versben. Igen. But I'm sure Bhagavatam understood our intention. De remélem, hogy biztos vagyok benne, hogy a Bhagavatam megértette a valódi szándékunkat. And this is the beauty of bhakti. This is the beauty of bhakti. Ez a bhaktinak a szépsége. Our intention is what's most important. Hogy a mi szándékunk a legfontosabb. So many things we may get wrong in the course of our daily lives in devotional life. A mindennapi életünkben, az odaadó életünkben annyi mindent csinálunk rosszul. But Krishna is also, devotees are saragrahi, Krishna is also saragrahi. He takes the essence. Ugye a bakták is, meg Krishna is a lényeget veszi ki. We should be like bees, we've spoken about this, but Krishna is also like a bee. He always sees the good.
Tehát ugye beszéltünk erről, hogy olyanoknak kell lennünk, mint a méhecskének, aki a lényeget kiszedi, a nektárt, de Krishna is ilyen. But at the same time, a manifestation of our bhakti is that we like to be as correct as possible. De természetesen a mi baktink, az odaadásunknak a lényege, hogy legalább megpróbálunk annyira jól csinálni dolgokat, megpróbáljuk olyan jól csinálni dolgokat, ahogy csak tudjuk. So this change was just made now. Your slides will not have this change, but from next time onwards it will. A ti nálatok levő diákon még nincs meg ez a javítás, de ez most megvan. So namostu. I never dare to ask. Namostu me. Namostu me instead, tehát ehelyett, hogy namostu me, namostu te. Okay, so call and response. Tehát akkor most felelgetősbe elmondjuk ezeket, jó? Sarva Shastra-abdi Piyusha, Sarva Shastra-abdi Piyusha, Sarva Vedaika Satphala, Sarva Vedaika Satphala, Sarva Siddhanta Ratnadhya, Sarva Siddhanta Ratnadhya, Sarva Lokaika Drikprada, Sarva Lokaika Drikprada, Sarva Bhāgavata Prana, Sarva Bhāgavata Prana, Śrīmad-Bhāgavata Prabho, Śrīmad-Bhāgavata Prabho, Kalidanto Didaditya, Kalidanto Didaditya, Shri Krishna Parivartita, Shri Krishna Parivartita, Paramananda Pathaya, Paramananda Pathaya, Premavarshyaksharayate, Premavarshyaksharayate, Sarvada Sarvasevyaya, Sarvada Sarvasevyaya, Shri Krishnaya Namostute, Shri Krishnaya Namostute, Madeka Bandho Matsangin, Madeka Bandhu Matsangi, Madguru Manmahadhana, Madguru Manmahadhana, Mannishtarka Madbhagya, Mannishtaraka Madbhagya, Maddananda Namostute, Maddananda Namostute, Asadu Sadhu Taddayin, a szádu tádáin, Atti Nichochata Kara, Ati Nichochatakara, Hana Muncha Kadachin Mam, Hana Muncha Kadachin Mam, Premna Hrit Kantayo Spura. Premna Hrit Kantayo Spura. Someone to read the first translation. Valaki az első fordítást olvassa fel. Zolipur. Śrīmad-Bhāgavatam. Ó nektár, amelyet az összes védikus szentírás óceánjából köpültek. Ó a védák legkiemelkedőbb transzcendentális gyümölcse. Ó te, aki minden lelki, filozófiai következtetés égkövével rendelkezel. Ó te, aki spirituális látást adsz a világ minden emberének. Prabhu. Ó Vaisnava bakták életlevegője! Ó Uram, Te vagy a nap, amely felkelt, hogy eloszlassa a Kali Yuga sötétségét. Te valójában Krishna vagy, aki visszatért közül. So Krishna left the world and Bhagavatam came as a replacement. Tehát Krishna elhagyta a világot, és ő helyette jött a Śrīmad-Bhāgavatam. And Bhagavatam is bringing light into this dark world of Kali Yuga. És a Bhāgavatam fényt hoz ebbe a sötét Kali Yugás világba. Krishna Swadharma Pagate Dharma Jnana Dibisaha. It's a verse from the third chapter of the Ez a harmadik fejezetből van ez a vers. 1.344. 1.344. Az 1.3.44. Harmadik fejezet, 1.3.44. Mataji? Ó, Śrīmad-Bhāgavatam, tiszteletszeres tudatomat ajánlom neked. Olvasásod által az ember transzcendentális boldogságot ér el, mert szótagjaiból a tiszta Isten terjedésre hullik az olvasóra. Téged mindenkinek mindig szolgálnia kell, mert Krishna inkarnációval. So what's the meditation for this verse? Do you remember? Akkor emlékeztek, mi a meditáció ezzel a verssel kapcsolatban? Prema is raining on your head. Ugye a If you read préma, a Bhagavatam, tiszta Isten szeretet hullik ránk, mint az with eső. each syllable, prema is raining on your head. Minden szótaggal a préma hull a fejünkre. When you pick up your Bhagavatam, always read the Sanskrit. Amikor olvassátok a Bhagavatamot, mindig olvassátok a szanszkritot, And as you're reading, imagine prema is raining on your head. és ahogy olvassátok, képzeljétek el, hogy hullik a préma a fejetekre, mint az eső. Next, Machi.
Śrīmad-Bhāgavatam. Ó egyetlen barátom, ó egyetlen társam, ó tanítom, ó nagy gazdagságom, ó megmentő, ó jó szerencsém, ó boldogságom, tiszteletteljes udvaratomat ajánlom. And finally, És a vége? someone? Ó Śrīmad-Bhāgavatam, aki szenté teszed a szentségteleneket, ó a legelesettebbek felszabadítója, kérlek soha ne hagyj el. Kérlek nyilvánulj meg szívemben és torkomban, a Krishna iránti tiszta szeretet kíséretében. Please become manifest upon my heart and my throat. Kérlek, nyilvánulj meg szívemben és torkomban. Whatever goes through, whatever words come on our tongue should be in either Bhagavatam or in line with Bhagavatam. Bármilyen szó hagyja el az ajkainkat, az vagy a Bhāgavatam legyen, vagy pedig a Bhāgavatammal összhangban legyen. The words that come out of our mouth, the words that are placed on our tongue, the words that enter our throat have to be very carefully thought about. Tehát minden szó, ami az ajkainkat eladja, ami a nyelvünkön formálódik, ami a torkunkban megzendül, ennek mind nagyon meg kell fontolnunk ezeket a szavakat. Through the words that we choose to produce, great spiritual energy can come, or great spiritual energy can be lost. Minden egyes szóval, amit megformálunk, vagy nagy lelki energia tud termelődni, vagy pedig elveszni. Rupa Goswami's instructions in the nectar of instruction, the nectar of all instructions. So many instructions, what is the nectar of all of them? Tehát ugye a Rupa Goswaminak a tanítások nektárjában, vagy mindenféle nektárban, mindenféle tanításban ez jön. First words, vachavegam, control your words. Az első szavai ennek a mantrának vachavegam, tehát vigyázz a nyelvedre. Control the speech. Kontrolláld a beszédedet. A devotee never swears. Egy baktának soha nem szabad káromkodni. Not possible. Nem szabad. And anyway, big topics. Let's move Ez on. egy nagyon nagy téma, menjünk tovább. So just to remind ourselves what we've been through very quickly. Csak egy kicsit szaladjunk végig, hogy min is mentünk végig. I should be testing you all. Most mindenkit le fog tesztelni. You remember last week we did a little summary. Emlékeztek, a múlt héten volt egy kis összegzés. I'm sure you've been revising over the past week. Biztos vagyok benne, hogy mással sem foglalkoztatok egész héten, mint ezt. So we've been through the glories of the Bhagavatam in the first 3 chapters. Ugye a Bhāgavatam dicsősége az első 3 fejezet volt. The next 3 chapters, Narad and Vyasadev. The next 3 chapters is Narad and Vyasadev. Igen, a másik következő 3 fejezet Vyasadev és Nārada Muni. And then the next 5 chapters, 7 to 11. Aztán a következő 5 fejezet a 7-től 11-ig. The love between Krishna and his devotees. A Krishna és baktái közötti szeretetről szólt. And then 12 to 15, that was 2 weeks ago. Ugye a 12-től a 15-ig, ez 3 hete volt. How Parikshit Maharaj comes onto the stage, onto the scene, and how various personalities leave. És hogyan lép fel Parikshit Maharaj a színpadra, és különböző személyek hogyan lépnek le a színpadról. Krishna, Dhritarashtra, the Pandavas leave. Ugye ők lelépnek. And finally, last week we discussed the entrance of Kali Yuga and Maharaj Parikshit's discussions with him. És akkor a múlt héten arról volt szó, hogy a Kali Yuga kezdődik, és Parikshit Maharaj, hogy viszonyul ehhez. Devotees should know at least this summary. A baktának legalább ezt az összegzést kell tudnia. So if someone asks you, what is in the first canto? És ha valaki megkérdezi tőled, hogy mi van az első énekben, You've been attending this course for the past 6 weeks. ugye az elmúlt 6 hétben ugye részt vettetek ezen a kurzuson, What is the first canto all about? hát akkor miről szól az első ének? At least then you can confidently look them in the eye and say, well, the first 3 chapters describe the glories of the Bhagavatam. És akkor szépen nyugodtan a szemébe nézel, magabiztosan is mondod, hogy az első 3 fejezet az a Bhāgavatam dicsősége. And then the next 3 chapters talk about Narad and Vyasadev.
A következő 3 fejezet Náradáról és And then Vyászadevről whatever you szól, remember from the discussion, you can say. és amire emlékszel ebből a beszélgetésből, azt elmondhatod, And like that, you can give, you can show them that you've learned something. és akkor meg tudod mutatni, hogy tanultál valamit. So it's at least this summary, devotee should know. Tehát legalább ezt az összegzést illik minden baktának tudni. Yeah. So today we will be talking about how Maharaj Parikshit is cursed. Ma arról fogunk tehát beszélni, hogy hogyan átkozzák meg Pariksit Maharajot. Sadly, it's a final session. Sajnos ez az utolsó találkozunk ebben a sorozatban. I like doing these sessions with the devotees. Szeretem a baktáknak csinálni ezeket a sorozatokat. I don't know what I'll do with myself next Sunday morning, Nem tudom, mit fogok csinálni jövő vasárnap délelőtt. but we'll be back. Prepare for the next series. Oh, Holy Name Festival next week. Tehát Szentnév Fesztivál lesz. Okay, so that's a diary book. That's good. Okay, so just to remind everyone, Tehát csak emlékeztetőnek, we had this slide some weeks ago. néhány héttel ezelőtt volt ugyanez a dia. Sorry, I only added this morning. Bocsánat, ezt csak ma reggel tettem be, But you can go back to your slides and see this. de This one. visszalapozhattok a régebbi diákhoz, és meg fogjátok találni. These were 4 questions that the sages asked Ez az a 4 kérdés, amit a bölcsek feltettek. of Sutta Goswami in the 4th chapter. Ugye a 4. fejezetben a Sutta Goswaminak tették fel ezeket a And I've just kérdéseket. put this here just to show that we have answered these questions almost all. Én azért tettem be ezt a diát, hogy lássuk, hogy szinte teljes mértékben megkaptuk a válaszokat ezekre a kérdésekre. Yeah, so beginning of 4th chapter. Why, when and where was Śrīmad-Bhāgavatam compiled? Ugye, hogy miért, mikor és hol szerkesztették a Śrīmad-Bhāgavatamot. Yeah, this was all about Narada and Vyasadeva. Ez ugye Nárada és Vyászadév között. Then, how was Shukadeva Goswami viewed by others and how did his meeting with Parikshit transpire? Hogyan látták Sukadév Goswamit mások, és hogyan derült ki Pariksittal való találkozása? Parikshit Maharaj came out from the womb of his mother and walked. Ugye Pariksit Maharaj kijött az anyukája méhéből, és sétált. Vagy But the bathing járni tudott. ladies were unaffected by his presence. De the ladies? Ladies who were bathing. Igen, tehát de a hölgyeket nem befolyásolta az ő megjelenése. And today we will see how his meeting with Parikshit transpired. És akkor most ma meg fogjuk látni, hogy hogyan látható Pariksit Maharajjal való találkozása. Next, the question was, how was Parikshit Maharaj born? We've covered that. Ugye arról volt szó, hogy hogyan született Pariksit Maharaj. Yeah, involving Ashwatthama and so on. Ugye Asvatthama szerepe, stb. And Krishna's protection. És hogy Krishna hogy védte meg, And what were his activities? és milyen tetteket hajtott végre. Yeah, so 2 weeks ago we learned about the Brahmanas and their predictions. Ugye 2 héttel ezelőtt hallottuk arról, hogy a brahmanák milyen jóslatokat tettek vele kapcsolatban. And then last week we mentioned how Parikshit Maharaj's rule was a wonderful one, where the praja, the citizens of society were very happy and satisfied. És egy héttel ezelőtt arról beszéltünk, hogy az uralkodása mennyire tökéletes volt, és az alattvalói mennyire elégedettek voltak vele. Yeah. And finally, why did Parikshit Maharaj renounce everything to sit on the bank of the Ganges? És végül miért hagyott ott mindent Pariksit Maharaj, hogy a Ganges partjára üljön? So this is what we'll be discussing today. Erről fogunk ma beszélni. And by the end of today's session, És a mai találkozó végére, if you don't already know, ha még nem tudnátok, then this question will be answered. akkor ez a kérdés meg lesz válaszolva. So, the beginning of the 18th chapter, A 18. fejezet eleje, Sutta Goswami is speaking to the sages of Naimisharanya. a Naimisharanya erdőben Sutta Goswami beszél a bölcsekhez. And the sages, they're in ecstasy. A bölcsek extázisban vannak. They're hearing the nectar words coming from Sutta Goswami's mouth is entering their ears and going into their hearts. Ugye a Sutta Goswami száját elhagyó szavak bemennek a fülükbe, és egyből lemennek a szívükbe. And in this bliss, they feel so inspired, they begin to glorify Krishna Katha. És annyira mámorosak lesznek ettől a
örömtől, hogy elkezdik dicsőíteni a Krisnáról szóló történeteket. Yeah, so how wonderful it is just to sit and hear about Krishna. Milyen csodálatos csak ülni itt és hallani Krisnáról. Has anyone had that experience before where you're just hearing and hearing and hearing and you don't want it to stop? Ha volt már ilyen élményetek, hogy csak hallgattatok, és arra vágytatok, hogy soha ne legyen vége. And you feel you could just sit there all day and all night and carry on hearing. És úgy éreztétek, hogy egész nap, egész éjjel képesek vagytok ott ülni és csak hallani. So this is how the sages are feeling. They're just in bliss. Így éreznek ezek a bölcsek is, egyszerűen lelki boldogságot éreznek. Yeah, so they speak about how they were doing this sacrifice, 1000-year sacrifice. Ugye ezt az 1000 évig tartó áldozatot hajtották végre. They saw it was the beginning of Kali Yuga. They saw the onset of the very bad omens. Ugye látják, hogy a Kali Yuga megkezdődött, látják a rossz előjeleket. So you may remember that they were doing 1000-year fire sacrifice. Talán emlékeztek, hogy egy 1000 éves áldozatot mutattak be. And towards the end of that time, Sutta Goswami came. És ennek az 1000 évnek a vége fele jelent meg Sutta Goswami. So they decided to put their sacrifices aside and just hear from Sutta Goswami. És úgy döntöttek, hogy félbehagyják az áldozatot, és inkább Sutta Goswamira figyelnek. So they say, we were doing these sacrifices. Azt mondja, hát csináltuk idáig ezt az áldozatot. We were being covered in the black soot, in the smoke coming from the Már sacrifices. csupa koron vagyunk, mert ugye a fekete füst már bebont But minket. now we've got the higher taste. De most egy még magasabb ízt kapunk. Hearing topics of Krishna, Shravanam, is the best. Shravanam, Krishnáról hallani, ez a legjobb. There's nothing like hearing about Krishna. Semmi sem mérhető hozzá. So this is their realization. Ez a megvalósításuk. Number 2, they say the power of association is incredible. És a második, hogy a társulás ereje az A hihetetlen. man is known by the company he keeps. Ugye madarat tolláról, embert barátjáról. We are lehet formed megismerni. and molded by who we spend time with. Minket az formál, az alakít, hogy kikkel társulunk. So the sages are saying, Sutta Goswami, spending time with you is invaluable. Tehát bölcsek úgy érzik, hogy az, hogy Sutta Goswami időt tölt velük, az mérhetetlenül, felbecsülhetetlenül Hearing értékes. from you is transformational. A tőled hallani az egy átalakulás. Yeah, so we have this verse, sadhu sanga sarva shastakoi, labamatra sadhu sanga sarva siddhihoi. Just a moment's association with a great soul can lead to all perfection. Ugye van ez a vers, hogy egy szádhuval való egyetlen pillanatnyi társulás a tökéletességre vihet minket. Yeah, so there's one verse, Tulayama Lavena Pi. It's one verse which is repeated twice in the Bhagavatam. Van ez a vers, amit a Bhagavatam kétszer is elmond. And it's the only verse in the Bhagavatam that's repeated verbatim. Ez az egyetlen olyan vers, amit szó szerint úgy ismétel a Bhagavatam. And again, it's glorifying the wonderful effects of association. És ennek a lényege az, hogy dicsőíti a társulásnak a fantasztikus erejét. We have to make sure that we associate with devotees. Nekünk nagyon, nagyon fontos, hogy gondoskodjunk arról, hogy legyen társulásunk baktákkal. And as much as possible, as much as our lives allow, we have to minimize our association and interaction with non-devotees. És amennyire csak engedi az életkörülményeink engedik, minimalizáljuk a nem baktákkal való társulást. Yeah, so okay, if you're working, you're in an office and you're surrounded by non-devotees. Ugye, hát, ha dolgozol, és egy irodába jársz, és körülbelül véve a baktákkal, What do you do? hát mit lehet csinálni? You can't quit your job, you have to eat, you have to pay the bills. Ugye nem hagyhatod ott a munkádat, enni kell, ki kell fizetni a számlákat. What's very important is that we don't do goyam akyati prichati. We don't become intimate with non-devotees. Ami igazán nagyon fontos, hogy ne kerüljünk bizalmas kapcsolatba a baktákkal. Because when you become intimate with non-devotees, then you give your heart to them. Amikor ugyanis ilyen bensőséges kapcsolatba kerülsz nem baktákkal, akkor a szívedet adod nekik, They give their heart to you. és ők is a szívüket adják neked. There's a depth of exchange. What A exchange? depth of exchange.
És ez egy mély kölcsönhatás. You begin to identify with that person. És akkor elkezdesz vele azonosulni, You begin to identify with their values. kezded elfogadni az értékeiket, You begin to take on their values and habits. és magadévá teszed az értékeiket. Most of the time these things are not very conscious. És legtöbbször ez nem is tudatos. We don't purposefully do it, it's just automatic. Nem szándékosan csináljuk, de mégis automatikusan megtörténik. We are formed by our association. Tehát a mi társulásunk az formál minket. We have to make sure that we associate with devotees. Nagyon-nagyon fontos, hogy baktákkal társuljunk. And if we want to be serious in Krishna consciousness, then we have to make sure that we also associate with serious devotees. És hogyha komolyak akarunk lenni a Krishna tudatban, akkor olyanokkal kell társulni, akik szintén komolyak. Because bad association forms us, but good association also forms us. A rossz társulás is alakít bennünket, és a jó társulás is alakít. Krishna consciousness is much, much easier in the society of devotees. A Krishna tudat sokkal könnyebb, hogyha bakták társaságában vagyunk. You know, it's either going against the grain. When you're with non-devotees, it's like you're going against the grain. Upstream. Aha. Hát tehát tulajdonképpen, hogyha a bakták között vagyunk, az olyan, mintha a folyóba fölfelé kell úsznunk. And when you're with devotees, it's like you're going downstream. És amikor baktákkal vagyunk, akkor ez olyan, mintha a folyó folyásának irányába úsznánk. The temple is the place where you come together and associate with devotees. A templom az a hely, ahol össze tudsz jönni más baktákkal. This should become this is our home. Of course, we live here. Persze Monks, we live mi here. itt lakunk, tehát ez a mi otthonunk, de But this should also be your home. az lenne az a jó, hogyha neked is az otthonod. Everyone should consider this place a home. Az a legjobb, hogyha mindenki úgy jön ide, mint ha hazamenne. A place where you come together and you practice Krishna consciousness. Ez egy olyan hely, ahol össze lehet jönni más baktákkal, és ahol lehet gyakorolni a Krishna tudatot. More than being a place for socializing, it is a place for practicing Krishna consciousness together. Tehát ez nem egyszerűen csak egy ilyen társasági hely, hanem ez olyan hely, ahol lehet gyakorolni a Krishna Of tudatot. course, there is a social aspect, and that's normal, that's Persze natural. van ennek egy ilyen társasági aspektusa is, But the primary purpose is to practice Krishna consciousness. de igazán az elsődleges célja az, hogy gyakoroljuk a Krishna tudatot. Finally, the sages, they say, can anyone be satiated by hearing? És végül a bölcsek felteszik ezt a költői kérdést, lehet valakinek elege a hallásból? Is it possible to say, okay, I've had enough? Lehet azt mondani, hogy köszönöm, most már elég. It's never enough. Soha nem elég. The topics of Krishna, the desire to hear is unlimited, and the topics of Krishna are A unlimited. vágy is határtalan, és a téma is kimeríthetetlen. Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur started a newspaper. Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur elindított egy újságot. I think it's called Nadia Daine Prakash. The Harmonist, no. No. I think it's called Nadia Daine Prakash, I believe. Ez volt a címe a folyóiratnak. And in the newspaper, at the front, he put the finance, the politics, and so on. A címlapra föltette ezeket a címszavakat, hogy pénzügyek, politika, stb. And at the back, he put the sport and all of that other stuff. És a utolsó oldalra meg az, hogy sport, meg ilyesmi. So then people would just think it's a normal newspaper. És azt gondolták, hogy ez egy szokványos újság. And then in between, it was all about Krishna. A belső lapokon azonban csak Krishnáról volt szó. What's happening in the spiritual world? Mi történik a lelki világban? What's happening today in the Mi spiritual történik world? ma a lelki világban? So then it was just pastimes, philosophy, insights. Tehát ilyen kedvtelések, filozófia, ilyen mély elemzések, And he made it a daily newspaper. és ebből egy napi lapot csinált. So one of the devotees asked, Gurudev, how will we, write daily in the newspaper? És a We'll run out of tanítvány- things to say. Tanítványi megkérdezték, hogy hát Gurudével hogy tudunk minden nap írni valami újat? Daily is too much. Maybe weekly is a better idea. Hát napi lap az túlzás, talán elég egy heti lapot csinálni. We can't keep it fresh. Nem lehet eléggé friss. Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur said, every day is not enough. Erre Bhaktisiddhanta Saraswati azt mondta, hogy még a napilap sem elég gyakori. The activities and the pastimes of the spiritual world are unlimited.
A lelki világnak a tevékenységei, a történései azok kimeríthetetlenek. And they're Nava Navaya, always fresh, És always mindig new. frissek, mindig új. There's always something happening in the spiritual world. A lelki világban mindig történik It's not valami. a dull, boring place like this material world. Nem olyan uncsi hely, mint ez az This is all anyagi világ. same old, same old. Ez mindig csak ugyanaz. Yeah? The spiritual world, always something fresh and new happening. A lelki világban mindig valami friss, valami új dolog történik. We can produce a new newspaper every hour. Akár minden órában meg tudunk jelentetni. Not every egy hour, érdekes every lapot. minute. Nem, hogy minden órában, minden percben. Not every minute, every second we can produce a newspaper. There will Nem, hogy be unlimited percenként, things to talk about. másodpercenként tudnánk újságot kiadni. So this is our wealth. Ez a mi kincsünk. We have so much to hear about. Annyi mindenről lehet hallani. The trouble is we don't have enough time. Az a baj, hogy nincs elég időnk. Or desire maybe. Gurtupur. Prabhupád says, ahogy a tűz sem elégszik meg sohasem, emészem fel bármennyi mennyiségű fát, az Like tiszta the vakjának fire sem elég bármennyit doesn't- hall is Krisnáról. As the fire is not satisfied by eating up, consuming anything similarly. Ez a 3-10 magyarázat. Mi a másik fele? Similarly, devotees. Similarly, the Lord's pure devotee is never satisfied with how much he's able to hear about Krishna. Beautiful. So perfect, appropriate. If he broke your speech, let me add one thing. Okay. I will say it in Hungarian. Amikor csináltam a feliratokat a Joy of Devotion filmhez, amit remélem mindenki látott, legalább 20-szor, 25-ször láttam a filmet, és mindig friss és csodálatos, mert lelki. Angolul? Yes. As I was making the Hungarian subtitles to the film Joy of Devotion, I had to watch the film at least 20-25 times. And it was always fresh, always wonderful, always engaging, because it's spiritual. And this is the nature of spiritual subject matter. És ez a lelki témáknak a sajátossága. It is not material. Nem anyagi. Material things get boring. Az anyagi dolgok uncsivá válnak. Whatever it is, it gets boring. Bármi legyen, unalmas lesz. Have you ever tried saying Coca-Cola, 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 Próbáltátok Coca-Cola, már Coca-Cola, ezt a Coca-Cola? vibrálni, ezt a mantrát, hogy You will Coca-Cola? get bored. Nagyon hamar beleuntok. But we chant Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Hare Krishna. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna. If you're chanting 16 rounds, you realize you do it 1,728 times. Ugye, ha 16 kört elmondjuk, akkor ez azt jelenti, hogy 1728-szor mondjuk el. And if you're doing it properly, then it doesn't go down, but it goes up. És hogyha rendesen csinálod, akkor nem lefele megy, hanem fölfele megy. It goes up, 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 up. Megy föl a lelki világba. Because this is a spiritual energy. Mert ez egy lelki energia. And in our lives, we have to learn to connect with the spiritual energy. És ebben az életben meg kell tanuljuk, hogy hogyan kapcsolódjunk a lelki energiához. And if we learn to do that, then our spiritual life will fly. És hogyha ezt megtanuljuk, akkor a lelki életünk repülés. So the sages of Naimisharanya are listening to Sutta Goswami and they are feeling that bliss. A Naimisharanya erdejében a bölcsek Sutta Goswamira hallgatnak, és tökéletes boldogságot éreznek. They're in bliss because they're hearing about the topics of Krishna. Azért boldogok, mert Krishnáról szóló témákat hallanak. So we have to give ourselves that opportunity in our lives. Meg kell adnunk magunknak az életünkben ezt a lehetőséget. A quiet space, Egy nyugodt hely, a quiet time nyugodt idő, where there's no distractions. amikor nincsenek figyelemelvonó tényezők, And in that time we have to do two key things. és ebben az időben két kulcsfontosságú dolgot kell csinálnunk. Chant Krishna's names Énekeljük Krishna neveit, and just hear those names. és halljuk ezeket a neveket. Hare Krishna Rama. Hare Krishna Rama. Hare Krishna and Rama. Three names we hear, we Ez hear. We három hear. név. And number two, we have to hear about the topics of Krishna. És a második, hogy hallgatnunk kell Krishnáról szóló témákat. With focus, with attention. Figyelemmel, fókuszálva. This is Prabhupada's instruction on giving rapt attention. Ez Prabhupádnak az utasítása, hogy elragadtatott figyelemmel kell I hallgatni. mentioned this quote, I think, in the first or second session.
Sorry? I mentioned this quote in Igen, the first ezt az section, idézetet már az első és a második találkozásunkkor említettem, but I wanted to produce it here so that everyone can see it de én úgy gondoltam, hogy megint vegyük elő, hogy mindenki lássa, and really think about it. és tényleg gondolkozzunk el ezen. Who would like to read this? Ki szeretné ezt olvasni? Someone nice and loud. Ravanari. Valaki jó hangosan tudja mondani. Nagy figyelemmel a hozzáértő személyektől kell hallanunk, és azután minden oldalán felismerhetjük az Úr Krisna jelenlétét. Ez a Bhāgavatam megismerésének titka. Nem tud tökéletesen figyelni az, akinek nem tiszta az elméje. Senkinek nem lehet tiszta az elméje, ha nem tiszták a tettei. Nem lehetnek tiszták a tettei annak, aki nem tiszta az étkezés, az alvás, a védekezés és a pázás terén. Do you find that when you're reading or chanting, the mind wanders away a little bit? Tapasztaltátok már, hogy amikor olvasunk vagy dzsapázunk, hogy az elme így elkóborol? Ever had the experience? Volt ilyen a tapasztalatotok? No, never. Yeah, so if we're honest, we've all had the Ha experience, right? becsületesek vagyunk, bevalljuk, hogy azért mindannyiunknak volt ilyen élménye. Prabhupada is instructing us, he's telling us why we have this experience. Prabhupád azt megtanít minket, hogy elmagyarázza, hogy ez miért történik. He explains because chanting is boring. That's why we have the experience. Ugye, hát akkor a dzsapázás unalmas, hát ezért. Correct? Így van? Correct, okay. No? Yes? Nem? Igen, nem? Hello? No, right? So what's correct? What is mi a Prabhupada helyes? saying here? We have to be pure in our habits. Itt jön az, hogy hogyan kell elérni, hogy ez ne legyen így. Tisztasága a szokások terén. If we're pure in our habits, we will be pure in our activities. Hogyha tiszták vagyunk, tiszták a szokásaink, akkor a tetteink is tiszták. Yeah. So, and then if we're pure in our activities, then we'll be pure in our mind. És hogyha a tetteink tiszták, akkor az elménk is tiszta lesz. So we have to assess our lives and our lifestyles. Tehát fel kell mérnünk, hogy milyen az életünk, és milyen az életstílusunk. How do we live? What is the atmosphere? Hogyan élünk, mi a környezetünk, What kind of habits do we cultivate in our lives? mik azok a szokások, amiket kultiválunk az életünkben. Is the house clean? Vajon tiszta a ház, amiben vagyunk? What does the cleanliness of your house have to do with Krishna consciousness? Mi köze a ház tisztaságának a Krishna tudathoz? Isn't that excessive? Ez nem túlzás. Isn't Ānanda Caitanya trying to control your life too much? Nem akarja ez az Ānanda Caitanya túlságosan szabályozni az Or életünket? Prabhupada, being too controlling here. Most itt The point is, they say cleanliness is next to godliness. azt mondják, hogy a tisztaság az rögtön az isteni jelleget előzi meg. A clean environment helps a clean consciousness. Tiszta környezet, tiszta tudatot segít. And they say a clean consciousness leads to a clean environment. És persze egy tiszta tudat, az megnyilvánul a tiszta környezetben. Yeah. So if you have to change one of the two, the external is easier to change. Persze a kettő közül az egyiket legalább el kell kezdeni So the megváltoztatni, more you és sokkal könnyebb a környezetünkön kezdeni. The more your external environment is clean, the more you'll find the mind also becomes És cleansed. minél tisztább a környezeted, annál inkább azt fogod találni, hogy az elméd is tisztább lesz. The more organized your external environment is, the more you'll find your mind becomes organized. Minél jobban megszervezzük a környezetünket, meg azt fogjuk tapasztalni, hogy az elménk is szervezettebb lesz. The more we see Krishna with our eyes, the more we hear about Krishna through our ears, the more we taste Krishna prasad, the more the mind will become Krishna-ized. Minél többet látjuk Krishna képét, annál inkább az lesz belül, és minél inkább prasádamot eszünk, úgy tisztulunk. And the more we connect the senses with a-Krishna things, things which are against Krishna consciousness, the more we will find the opposite effect. És minél inkább nem Krishna tárgyakhoz kapcsoljuk az érzékeinket, annál inkább azt fogjuk tapasztalni, hogy belül a tudatunk is így elszakad Krishnától. We have a course called Bhakti Life. Van egy ilyen kurzusunk, hogy Bhakti élet. Practicing Bhakti in day-to-day life. Hogyan gyakoroljuk a bhaktit a mindennapi életben. And it talks about these kind of things. És ebben a kurzusban ilyen témákról van szó. Maybe at some point we can Lehet, do hogy that majd too. egyszer talán arra is sor kerülhet.
But just some thoughts for now. These are just some thoughts for now. Ezek csak ilyen kis töprengeni valók. Okay, so different types of hearers. Különféle típusú hallgatók vannak. Yeah, so the Padma Puran has the Bhagavatam, Śrīmad-Bhāgavatam Mahatmya. The glories of the Śrīmad-Bhāgavatam in the Padma Puran. Tehát a Padma Puránában a Śrīmad-Bhāgavatam dicsőségéről esik szó. And this section, of the Śrīmad-Bhāgavatam Mahatmya describes 4 types of superior hearers and 4 types of not so superior hearers. Tehát a Śrīmad-Bhāgavatam dicsőítéséről szóló rész megemlít 4 állatot, aki nagyon jól tud hallani, és 4 állatot, aki nem tud jól hallani. So the animals, they represent types of hearers. Persze itt az állatok a bizonyos fajta hallgatói típusokat személyesítenek meg. Yeah. So the first is the Chataka bird. Az első a csataka madár. Yeah. So in India you'll hear many Chataka birds. Indiában nagyon sok csataka madarat And they hallani. make a sound like pew, pew. Ilyen hangot adnak. I'm not going to do sounds for all of them. Nem fogok mindegyiknek utánozni a hangját. But it's a sweet De ez sweet egy olyan sound. édes Actually. hang, nem? And I mean, not when I do it, but when they do it, it is. You Persze know? nem úgy, ahogy én mondom, ejtem ki, hanem ahogy ők. But these birds, what is beyond, in Indian languages it means give me water, give me water. Pyo means I want to drink. Ez a piao, ez azt jelenti, hogy szeretnék inni, adj nekem vizet. Maybe the word came from that sound. I don't know. Lehetséges, hogy a nyelvben levő szó egy ilyen hangutánzó szó és a madártól való, nem lehet tudni. So the Chataka bird is very thirsty, A csataka madár nagyon szomjas, but it doesn't drink from just anywhere. de ő nem hajlandó bármiből inni. A Chataka bird has a very interesting quality. A csataka madárnak van egy különleges tulajdonsága. Again, it only drinks from water which is falling from rain clouds. Csak azt a vizet issza meg, ami az esőfelhőkből hulló eső. It doesn't drink from puddles or from lakes or Pocsolyából, rivers. tóból nem iszik. Only from rain clouds. Csak az esőfelhőből iszik. So this represents the hearer who is very selective. Ő azt a tulajdonságot képviseli, amikor valaki csak megválogatja, hogy mit hallgat meg. This type of hearer doesn't just hear from any old source. Az ilyen hallgató nem hallgat meg bármilyen forrásból, Any subject, any source, no. bármilyen témát, bárkitől, nem. He hears, this type of hearer only hears from the correct source. Az ilyen típusú hallgató csak a megfelelő forrásból From hallgat. authentic sources. Hiteles forrásokból. Sources which won't add or subtract anything. Olyan forrásokból, amelyek sem nem tesznek hozzá, sem nem vesznek el az igazságból. Sources that will deliver the absolute truth. Olyan források, amelyek az abszolút igazságot továbbítják. So, what does a devotee do when you hear anything? There should be a checking mechanism in your mind. Mi történik egy baktával, hogyha olyasmit hall, amihez kell egy ilyen kis ellenőrző programnak lefutni az elmében? Is what I'm hearing in line with what my guru says, what Srila Prabhupada says? Ezt a kis programot kell lefuttatnunk, hogy vajon ez, amit hallok, ez megfelel annak, amit a gurum mond, és amit Prabhupád mond. Is this in accord with his mood and desire? Vajon ez szinkronban van-e az ő hangulatával és az ő vágyaival? If you hear from the wrong source, then very easily you can become deviated. És hogyha rossz forrásból hallgatsz, akkor nagyon könnyen eltérülsz rossz irányba. The second source, the second animal is a swan. A második állat a hattyú. A swan, you will have read in Prabhupada's books, is very special because Prabhupád könyveiben sokszor találkozhattatok ezzel a hasonlattal, hogy a hattyú az nagyon különleges a következők miatt. Because it has the ability to take a mixture of milk and water and extract only the milk. Mert ő képes arra, hogy akár egy víz és tej keverékéből kiszűrje csak a tejet. This represents that this type of hearer
has the ability to take the essence from a topic. Ez azt a képességet szimbolizálja, hogy az ilyen hallgató az ki tudja szedni a lényeget abból, amit hall. You may hear many things. Az ember nagyon sok mindent hallhat, And sometimes we may find that we get caught up in the details, in the peripheries of a topic. és előfordulhat, hogy elveszünk a részletekben. This type of hearer understands what is the essence. Az ilyen típusú hallgató az megérti, hogy mi a lényege annak, amit hall. And it takes that essence and accepts it. Kiveszi ezt a lényeget és elfogadja. For example, someone was asking me recently about certain topics or certain statements that Srila Prabhupada made. Nemrégiben kaptam egy olyan kérdést, tehát olyan kérdést kaptam, ami Prabhupádnak bizonyos kijelentéseivel volt kapcsolatos. Statements which they weren't able to understand or digest. És olyan kijelentések voltak ezek, amit nem voltak képesek megérteni vagy megemészteni. So we spoke for an hour on these topics and I was trying to explain and give different angles and understandings. Igen, hát legalább egy órát beszélgettünk, és megpróbáltam mindenféle szemszögből megnézni, megvilágítani. And then I tried to bring it back to the essence. Okay, but what is the point of the Bhagavatam? What is the point of this story? De aztán a végén megpróbáltam visszavezetni a beszélgetést arra, hogy mi a lényege, mi a Bhagavatamnak a igazi mondandója, mi a történetnek a mondani And the valója. topic was Puranjan in the 4th canto. A téma az Puranjan király volt a 4. énekből. So I said, okay, what's the point of this whole story? The allegory is to say that this material world is illusory and we shouldn't get trapped. Tehát ugye megpróbáltam megvilágítani, hogy mi itt a lényeg, az, hogy az anyagi világ az illuzórikus, és hogy csapdába ejt minket. And we have to take shelter of Krishna. És nekünk menedéket kell vennünk Krishnánál. But this person didn't want to hear about this. De ez a személy nem akarta ezt hallani. They went back to the topic again. Állandóan visszament ahhoz a témához. We can lose the purpose if the mind becomes absorbed in the periphery topics. Hogyha az elme nagyon elvész a lényegtelen periférikus témákban, It's very easy to lose the point. akkor nagyon könnyen elveszítjük a lényeget. A swan reminds us, focus on the essence. Tehát a hattyú arra emlékeztet minket, hogy mindig a lényegre próbáljunk koncentrálni. Always focus on the essence. Mindig a lényegre fókuszáljunk. Once we have absorbed the essence, Ha megértettük a lényeget, then maybe we can look at some of the periphery details, consider things in. akkor már eljöhet az ideje annak, hogy bizonyos részleteket megnézzünk, megvizsgáljunk. The problem is Krishna consciousness, Prabhupada said, is so simple we may just miss it. Prabhupád azt mondja, hogy a Krishna tudat annyira egyszerű, hogy szinte könnyen el is téveszthetjük. We have to be careful that we don't miss the essence in spiritual Nagyon-nagyon life. kell vigyáznunk, hogy a lényeget ne dobjuk ki, ne öntsük ki a gyereket a fürdővízzel. Okay, the third type of hearer is the parrot. A harmadik típus a papagáj. He's a very good hearer. Ő nagyon jól tud hallani. Actually, I was thinking about this. I was in Utah, in Salt Lake City last year. Múlt évben voltam Salt Lake Cityben, ami a USA-ban van, a Utah állam fővárosa. And it was in the temple. There was a parrot. A templomban volt egy papagáj. And sometimes we were having a conversation, and the parrot would start to repeat the conversation, parts of the conversation. És ahogy beszélgettünk, időnként a papagáj megszólalt, és ismételte, amit beszéltünk. So I'd say something. Mondok valamit? So I'd say something. I heard an echo. És akkor visszhangozta, ugyanazt elmondta. And it sounded just like me. It sounded just like me. És pontosan úgy mondta, ahogyan én mondtam. Because the parrot was just repeating exactly what I was saying. Tehát a papagáj az pontosan azt ismételte, amit én mondtam. So then I said, Hare Krishna. Azt mondtam, Hare Krishna. And he didn't repeat. És nem ismételte. And then I tried, okay, Krishna Krishna. Krishna Krishna. Didn't repeat. Nem ismételte. Then I tried Hare Hare. Hare Hare. Didn't repeat. Nem ismételte. And then I tried Hare Rama. Hare Rama mondtam. And it still didn't repeat. És nem ismételte. And then I repeated other things and it carried on repeating. És amikor más dolgokat mondtam, akkor csak ismételte. And our conclusion was that the parrot probably knew really wanted it to repeat these words. És az volt a következtetésünk, hogy a papagáj valószínűleg tudta, hogy mi azért mondjuk ezt, hogy ő ismételje. So it didn't repeat. Hát, de azért csak azért se ismételte. But then eventually we got it to repeat.
de aztán végül sikerült őt rávennünk arra, hogy ismételje. I have the video actually. The parrot is saying Hare, Megvan Hare a- Krishna, Hare Krishna. Megvan a videó arról, hogy But anyway, that's an aside. It's not what the Bhagavatam. The parrot is not being glorified for this quality. de a papagájt a Bhāgavatam nem ezért dicsőíti, That it refuses to chant Hare Krishna. nem azért dicsőíti, hogy nem hajlandó Hare Krishnát No, ismételni. the parrot is glorified because it just repeats what it hears. Azért dicsőíti a papagájt, mert az pont azt ismétli, amit hall. So it doesn't add or subtract, it doesn't change anything, it just repeats the same thing. Nem tesz hozzá, nem veszel belőle, csak ismétli, amit In hall. Krishna consciousness, we are the number one plagiarists. A Krishna tudatban mi vagyunk a legnagyobb plagizálók. Our honor is to be a plagiarist. Nekünk az a dicsőségünk, hogyha mi plágiumot Our követünk el állandóan. qualification is in being a Sorry, plagiarist. what? Our qualification. Aha. A mi képesítésünk az, hogy mi tudunk plagizálni. Whatever we hear, we should repeat. Amit hallunk, azt ismételjük. And this is whatever we hear from Guru, from Prabhupada, we should repeat that. Tehát nekünk azt kell ismételni, amit hallunk a Gurutól, Prabhupádtól. Of course, there is space for us to add our own realization. Persze a saját megvalósításainkat hozzá lehet tenni. And it's described that the parrot, when it pecks at something, then it becomes sweeter, the fruit becomes sweeter. Ez olyan, mint amikor a papagáj megkóstol egy gyümölcsöt, akkor az annál édesebb So lesz. Shuka Mukhad Amrita Dravya Samyutam, the third verse of the Bhagavatam says that Shuka the parrot, A Bhāgavatam 3. verse ezt mondja, hogy Suka, a papagáj, he pecks at the bimba fruit of the Bhagavatam and makes it sweeter. ő belecsíp a Bhāgavatam bimba gyümölcsébe, és ettől az még édesebb lesz. Means he És has ez azt heard the jelenti- Bhagavatam from Vyasadeva. Hogy ő a Bhāgavatamot Vyāsadevtől hallotta, When Shukadev Goswami speaks the Bhagavatam és amikor Sukadev Goswami elmondja a on the Bhāgavatamot banks of the Ganges, a Ganges partján, he adds his own realizations. akkor hozzáteszi a saját megvalósításait. So not only is he taking the realizations of his parampara, but he's adding his own realizations. Tehát nem csak az ő paramparájának a megvalósításait adja tovább, hanem hozzáteszi a sajátját So is. in that way it becomes even sweeter. És így módon még édesebb The lesz. subject matter is already so sweet, Már maga a téma eleve édes, but it becomes sweeter and de még sweeter and édesebb sweeter. és még édesebb lesz. So this is the parrot. Hát ez a papagáj. We have to be parrots. Tehát legyünk olyanok, mint a papagáj. This is an ideal disciple. Ez a tanítványnak a ideális helyzete. Yeah, what a disciple hears, they will repeat. Tehát amit a tanítvány hall, azt ismétli. Yeah, in line with their own realization and in their own style, in their own És way. persze a saját stílusában, a saját megvalósításaival kiegészítve. Finally, the fourth type of hearer is the fish. Végül is a negyedik jó halló állat az a hal. So if you see a fish in a fish tank, Hogyha az akváriumban látsz egy halat, it's just there, eyes unblinking, just looking. az ott van az akváriumban, a szeme nem pislog. I don't know how long I'm going to keep it up. Nem tudom, hogy milyen hosszú ideig tudom ezt csinálni. The point is rapt attention. Az a lényeg, hogy elragadtatott figyelem. It's not looking here, it's not looking there, Nem nézelődik jobbra-balra, just fixed. csak hallgat. Yeah, and so this is a fish. He's giving undivided attention. Tehát ez a hal, ez osztatlan figyelmet tanúsít. How do we do this? Tehát hogy lehet ezt csinálni? How do we hear with that kind of undivided attention? Hogyan lehet ilyen osztatlan figyelemmel hallgatni? So in the previous slide we saw, okay, habits, actions, and mind. Az előző dián láttuk, hogy szokások, cselekedetek Mind. és az elme. Yeah. But also the consciousness is that I need to hear about Krishna. De a tudatunkban ott kell legyen, hogy nekem muszáj Krishnáról hallgatni. I'm helpless.
Én teljesen képtelen vagyok bármire. I need this. Elesett vagyok, nekem szükségem There's van this erre. urgency in the heart and the mind of a sincere devotee. Legyen a szívemben, meg az elmémben ott az a sürgetés, hogy nekem muszáj hallgatnom. This is my shelter. Ez a menedékem. This is my source of inspiration. Innen merítem a lelkesedésemet. This is my life. Ez az életem. So with that mood, with that consciousness, an individual is able to be fully present and fully focused. Hogyha ez a hangulata, ez a tudata a hallgatónak, akkor tud teljesen koncentrálni a témára. So that is a fish hero. Tehát az pedig egy ilyen hal tulajdonság. And I see many of you are exhibiting many of the qualities of these animals. És azt látom, hogy közületek sokan sokféle, tehát sok mindent ezekből a tulajdonságból tanúsítanak. Then we hear about 4 types of inferior hearers. De van 4 féle nem jó halló is. The first is a wolf. Az első a farkas. So what is the nature of a wolf? Mi a természete egy farkasnak? So a wolf is the kind of person who comes into the class and he's a little noisy. Tehát ugye a farkas az a természetű bakta, aki megjelenik a leckén, a zajcsap. So it comes from the idea that in the forest a deer is attracted by the flute sound. Aha, tehát emögött a gondolat az, hogy az erdőben az őzet a fuvola hangja vonzza. But then the wolf comes and scares the deer away. De aztán jön a farkas és elijeszti az őzt. Yeah. So the wolf hearer is a type of hearer who's distracted and distracting. Aha, tehát a farkas megszemélyesíti azt a típusú hallgatót, akinek a figyelme szórt, és aki mások figyelmét is megzavarja. He's not really interested in hearing about Krishna. Igazán nem akar Krishnáról hallani. Just creates disturbance. Csak zavart kelt maga körül. Comes late, causes disturbance, Későn makes jön. noise, distracted. Zavart csinál, elvonja mások figyelmét. Creates a nuisance for the katha. Tehát tulajdonképpen ő egy ilyen kellemetlen személy. That's the wolf. Ez a farkas. Next is the burunda bird. A következő a burunda madár. Mi van itt 2 feje? I googled the burunda bird and this is what I found. Én Google-ban megkerestem ezt a burunda madarat, és ezt találtam. So I'm assuming this is a burunda bird. Feltételezem, hogy ez egy ilyen burunda madár. I saw many pictures with a 2-headed bird, so you know. Egy csomó képet láttam, aminek két fejű madár volt rajta. Hát, so this burunda bird apparently lives in the Himalayas. úgy tűnik, hogy ez a burunda madár, ez a Himalájában lakik. So this bird has a particular quality. Ennek van egy sajátos tulajdonsága. Whatever he hears, he'll remember. Amit hall, azt arra emlékszik. And it will tell everyone. És mindenkinek elmondja. You should do this. Ezt kell tenned. You should do this. Azt kell tenned. Why are you not doing that? Miért nem teszed ezt? Didn't you hear that you should do like this? Nem hallod, hogy ezt kéne csinálnod? You're wrong for doing like this. Nagyon-nagyon helytelen, hogy ezt nem csinálod. And then practices nothing itself. De ő maga nem csinál semmit. Yeah. So goes around telling everyone what they're doing wrong, but doesn't practice anything himself. Tehát ez az, aki más szemében a szálkát meglátja, a sajátjában a gerendát sem. There was one devotee and he was chastising someone. Why are you using your left hand for eating? Volt egy ilyen bakta, aki leszúrt egy másikat. Miért használod a bal kezedet evéshez? And then 2 minutes later he was using his left hand for speaking. És akkor 2 perccel később meg ő is bal kézzel evett. So like that, you know, the Hát hypocritical hero. Hát ez aki úgy kritizál. Hypocritical. Oh, hipokritical. Álszent. Álszent. Next is the bull. Következő a bika. The bull hero. A bika, mint halló. So the bull, he comes to hear. A bika jön, hogy halljon. But his purpose isn't really to hear. De igazán nem ez a célja. First of all, he doesn't really have the intelligence to discriminate what is good, what is bad. Először is nincs meg az intelligenciája ahhoz, hogy különbséget tegyen a között, ami jó és ami nem jó. What is appropriate for me, what is not. Ami nekem helyes, és ami nem helyes. And really his focus is never really on hearing and learning and
developing in spiritual És life. igazán nem az a fókusza, hogy halljon, hogy tanuljon, hogy fejlődjön a lelkéletben. He's thinking what time's breakfast, or what time's lunch, what time's dinner. Aztán ezen gondolkozik, hogy mikor van a reggeli, mikor van ebéd, mikor What's on van the menu vacsora. today? What's on the menu today? Szóval what? What's on the menu today? Mi van az étlapon ma? Mi lesz ma enni? So it's about the food. He's more on the Annamaya platform. Tehát ő ezen az Annamaya szinten van, igen. Or the people who just come for the prasad. On a Sunday program, Ismerjük a vasárnapi programra, sokan csak a prasádam miatt the temple room will have 40 people, A templom szobában vannak the 40-en, prasadam room will have 80. és a prasádam szobában meg 80-an vannak. Yeah. So that's the bika, the bull. Ez a bika. Igen. and then there is the camel. És akkor itt van a teve. So the camel is known because it likes to. There's mango leaves, and then there's neem leaves. It likes to eat the neem leaves. Ugye a tevének az a tulajdonság, hogy léteznek ugye a mangónak a levelei, meg a ním fának a levelei. És a teve a ním leveleket szereti. Another example of the camel is that it likes to eat thorns. A másik tulajdonsága a tevének, hogy szeret a tüskés bozótot In the legelni. second canto, we may discuss this verse. Which canto? In the second canto. A második énekben lesz majd ez a vers. So vidvara hosta karai samsuta purusha pashu. So there are hogs, dogs, camels, and asses. Camels. Ugye itt fel vannak sorolva a különböző állatok, tehát a teve It likes to eat thorns. szereti enni a tüskét. Because what the thorns do, they bite into the insides of its mouth. De mi történik akkor, amikor beleharap egy ilyen tüskés ágba? And then what happens? Blood Mi comes out. történik? Hát véres lesz a szája. So it likes to mix the saliva, the thorns, and the blood together and chew. Szereti, hogyha a nyála keveredik a vérrel, és akkor így rágja meg a tüskéket. And in particular, it likes the taste of its own blood. És szereti a saját vérének az ízét. Yeah, so for the camel, it's a sweet taste. Ugye a tevének van egy ilyen édes íze, vagy So- édességre vágyik. So the camel, amongst the Krishna Katha, amongst the sweetness of the Krishna Katha, the mango leaves, it will focus on the neem. It will take some mundane interpretation from the Krishna Katha. Aha. Tehát ez azt jelenti, hogy a Krishna katákkal kapcsolatban a teve típusú hallgató az ilyen világias módon próbálja értelmezni történeteket. It's the kind of person, for example, they'll be hearing about a Mahabharat, Ugye olyan fajta személy ez, mint amikor hallunk a and you Mahábháratról, have Krishna, you have the Pandavas, you have so many great és egy personalities. csomó nagy személyiség van benne, Krishna, a pándavák, But this kind of person will choose Shakuni and say, és oh akkor az wow. ilyen személy az inkább a Sakunihoz vonzódik. It'll take the first canto and you have, again, so many wonderful personalities, but it will take Ashwatthama. És akkor az első énekben is ugye nagyon sok csodálatos személyiség van említve, és akkor ő meg az Asvattámára koncentrál. Yeah, so that kind of contrary type of consciousness. Egy ilyen kis fordított tudata van neki. Not really understanding how to take the essence of the real nectar. És nem nagyon érti, hogy hogyan lehet az igazi nektárnak a lényegét kivenni. The kind of consciousness which somehow just gets twisted along the way. Tehát ugye egyfajta ilyen kitekert gondolkodása van. So these are the 4 types of inferior hearers. Tehát ez a nem jól hallóknak a 4 típusa. I'm going to go through this a little quickly. So we're just Ezért. talking about Shravanam. Egy kicsit gyorsan menjünk ezen végig, beszéltünk a The Shravanamról, scriptures describe to us the personalities who have perfected their lives through these 9 processes of devotion. és akkor a Szentírások elmondják nekünk, hogy a 9 folyamatra kik a legjobb példák. So Shravanam, who perfected their lives through Shravanam, it Ki was az, aki Parikshit az életét a hallás útján tökéletesítette? Hát Parikshit Maharaj. Who became perfect through Kirtanam, it was Shukadev Goswami. Ugye ki volt a tökéletesedett leginkább a Kirtan révén? Sukadev And Goswami. we will see the rest.
És akkor a többit nézzétek meg a kinyomtatót. So we will be hearing today about how this conversation between Parikshit and Shukadev Goswami Tehát came ma about. fogunk hallani arról, hogy hogyan kezdődött Parikshit és Shukadev Goswami között ez a beszélgetés. So this is just an introduction to today's session. Hát ami eddig történt, az csak a bevezetője volt a mai találkozásnak. Okay. So we heard last week about how Parikshit Maharaj met Kali, the personality of Kali. Múlt héten hallottunk arról, hogy Parikshit Maharaj hogyan találkozott Kalival, a Kali korszak személyiségével. Kali, through taking shelter of Parikshit Maharaj, negotiated a position for himself. És hogy Kali hogyan tárgyalt ki magának Parikshit Maharajjal egy elfogadható pozíciót. And began to create his position in the material in this És world. itt kezdte megvetni a lábát az anyagi világban. In our world A here, mi világunkban, 5,000 years ago. 5000 évvel ezelőtt. So Kali has his position. Parikshit Maharaj carries on ruling his kingdom. Kali megvetette a lábát, és Parikshit Maharaj pedig folytatja az uralkodást. So we've heard about Parikshit Maharaj's birth. Hallottunk Parikshit Maharajnak a We've születéséről, heard about how he ruled the kingdom, arról is, hogy hogyan uralkodott a the királyságában, qualities that he possessed. milyen tulajdonságai voltak. Then we heard about how he interacted with Kali. Aztán a Kalival való tárgyalásáról, találkozásáról is hallottunk. And now we hear about the end of Parikshit Maharaj's life. És akkor most arról lesz szó, hogy hogyan végződött Parikshit Maharajnak az élete. Once upon a time. Hol volt, hol nem volt. Once upon a time? Yeah. Hol volt, hol nem volt. Interesting, okay. Hol volt, hol nem volt. Okay. Parikshit Maharaj was out hunting. Parikshit Maharaj egyszer elment vadászni. Hunting? Vadászni? Why would a devotee hunt? Egy bakta miért vadászik? Parikshit Maharaj was a king. Parikshit Maharaj király volt. He was a kshatriya. Kshatriya. Kshatriyas have a certain allowance. A kshatriáknak van engedménye erre, To hunt. hogy vadásszanak. Number one, in order to hone their kshatriya skills. Sorry, say again? Number one, to hone, Hone? to practice their kshatriya skills. Aha. Tehát ugye, hogy gyakorolják a kshatriya készségeket. You know, you can shoot a bow and arrow, an arrow at a target. That's great. Tehát ugye egy célpontra rá tudunk lőni egy nyílvesszővel, But if it's a moving target, de hogyha ez egy mozgó célpont, then it's more like battle. akkor az már inkább olyan, mint a csata. Requires more skill. Ahhoz már több készség kell. So it's practice. Tehát ez gyakorlás. Number two, they're allowed because many wild animals would disturb the meditations and the yagyas of the sages. A második azért is van nekik ez megengedve, mert a vadállatok előfordul, hogy az erdőben meditációt, áldozatokat végző bölcseket megzavarják. Sages had ashrams or kutirs in the forest. A bölcseknek lehet, hogy van egy kunyhójuk, vagy egy ashramjuk az erdőben, And if wild animals became too rife, they would come and disturb. és hogyha túl sok felszaporodik a vadállomány, akkor megzavarják az ő And the meditációjukat. third reason is because Kshatriyas, in those days, they had the allowance to eat meat. És a harmadik ok, a kshatriáknak akkor meg volt engedve, hogy húst tegyenek. To some degree in very specific circumstances. De csak bizonyos mértékig és bizonyos körülmények között. The Pandavas and their descendants didn't, but some kings did. Tehát a pándavák és a leszármazóik nem ettek húst, de bizonyos királyok igen. So Parikshit Maharaj was hunting, he became tired and thirsty. Tehát ez elment vadászni, elfáradt és megszomjazott. So he came across the ashram of Shamika Rishi. És Shamika Rishi ásramjához ért. Shamika Rishi was a mystic yogi. Shamika Rishi egy misztikus jogi volt, He was absorbed in trance. teljesen el volt merülve a transzban. He was deep within. Nagyon-nagyon befele volt fordulva. So much so that he was not even aware of his external senses. Olyannyira, hogy teljesen
teljesen nem volt tudatában a külső érzékeinek. He was not aware of what was happening around him. Fogalma se volt, mi történik körülötte. So Parikshit Maharaj walks in and he's the king. Parikshit Maharaj bejön az ashramba, és hát ugye ő a király. And not just the king of a small country, but the king of the entire world. De nem csak egy kis országnak a királya, hanem az egész világnak a királya. He was the emperor. Ő egy császár volt lényegében. And when you go to anyone's house, no matter how poor or limited they may be in their means, És hogyha valakinek a házába bemegy, bármennyire is szegény az illető, bármennyire is nincs telen, everyone can offer at least one of these three things. bárki képes arra, hogy a következő 3 dolgot ajánlja. A place to sit, Egy helyet, ahol leülhet, glass of water, egy pohár vizet, sweet words. és édes szavakat. Free. Ez ingyen van. Yeah. So Parikshit Maharaj expected at least this. Tehát Parikshit Maharaj elvárta volna, hogy legalább ez a 3 dolog fel legyen ajánlva But neki. Shamika Rishi remained in his yogic trance. De Shamika Rishi csak maradt ebben a joga transzban. Parikshit Maharaj said, "O sage, Parikshit Maharaj megszólította, ó bölcs, I'm here. itt vagyok, Greet me." hát tessék már üdvözöljél. He didn't say exactly those words, but that was his expectation. Hát ugye nem pont ezekkel a szavakkal, de hát ugye elvárta volna, hogy üdvözöljék. The sage had no response. A bölcs meg sem moccant. Have you ever been hungry or thirsty? And it makes you a little irritable. Ugye ismertek ezt az érzést, hogy az ember éhes, szomjas, és akkor egy kicsit ilyen sértődősebb lesz. Yeah? Yeah. I mean, we live in such a privileged society, we never really feel hungry and thirsty. In really. We live in such a privileged Olyan society. társadalomban élünk, ahol igazán, tulajdonképpen senki se olyan igazán borzasztóan nagyon szomjas vagy éhes, except Janmashtami. Except at Janmashtami, right? Okay. Or Nirjala Ekadashi or something, you know? So the point is that he was a little irritable. Tehát az a lényeg, hogy ilyen nagyon ilyen is nyűgös volt. He felt ignored. Úgy érezte, hogy most itt semmibe veszik. When I'm distributing books, de hát így én szoktam könyvet osztani. Sometimes people are really rude. És sokszor az emberek tényleg nagyon gorombák. Go get a job, get out of my face. Elég dolgozni, hagyjál békén. You're not a monk, you're a cheat, you know, they say so nem vagy te szerzetes csaló vagy. It doesn't bother me anymore. Ez már engem nem zavar. But there's one thing that does get to me sometimes. De van, ami felhúz. Is being ignored. Amikor nem vesznek figyelembe, levegőnek néznek. So I remember last time I went on I was distributing books, and there was a man standing there outside H&M on Váci Street. Igen, meséltem, hogy a múltkor, amikor kint voltam könyvet osztani a Váci úton a H és M előtt. And he was on his phone. Volt egy ember. He was on his phone. A telefonját piszkálja. I said, "Hi sir, are you from around here?" És akkor mondtam neki, hogy jó napot kívánok, ön ide valósi? And he just carried on looking at his phone. Csak tovább pötyögtette a telefonját. Sir, I'm going to be 20 seconds. I'm just a monk, nothing dangerous. I said to him, sir, I'll be 20 seconds. I'm just a monk. Azt mondtam neki, hogy csak 20 másodpercet adj nekem, én szerzetes vagyok, aztán nem fogom zavarni. He carried on looking on his phone. Csak pötyögött tovább. I don't mean any harm. I'll be very quick. Could be interesting. Nem akarok ártani önnek. Lehet, hogy talán érdekli, ami van nekem. I know you're busy. Tudom, hogy nem ér rá. Anyway, I said so many ways to try and get his attention, and he just carried on. Annyi mindenféleképpen próbáltam a figyelmét felhívni magamra. And somewhere in my mind came the thought, let me take that phone out of his hand. Az is eszembe jutott, hogy kiveszem a telefont a keziből. Of course I didn't do it. Persze nem csináltam. But so being ignored. Tehát az, hogy az embert levegőnek nézik. Parikshit Maharaj just felt ignored, neglected. És ezt érezte Parikshit Maharaj, hogy egyszerűen átnéznek rajta. So he took his bow, he picked up a dead snake, and he put it on the shoulder of the rishi. Akkor azt csinálta, hogy fogta az íját, és egy döglött kígyót felemelt fel, és rátette a rishinek a vállára.
And as Parikshit Maharaj was leaving that place, he was thinking, maybe this sage was just acting. How dare he neglect me like that? És amikor Parikshit Maharaj elhagyta ezt az ashramot, arra gondolt, hogy ez a bölcs biztos, lehet, hogy ez a bölcs csak tette. You know, when you're in this consciousness, when you're in this frame of mind, then you think the worst. Ugye, hogy ilyen tudatállapotban vagy, akkor a legrosszabbra fogsz You gondolni. think the worst of the other person. A másik szeméről a legrosszabbat fogod feltételezni. So, Shamika Rishi had a son. Shamika Rishinak volt egy fia, His name was Shringi. a neve Shringi. Yeah, so there's three people in the frame: Parikshit Maharaj, Shamika Rishi, and his son Shringi. Tehát ugye három személy van a képben, Parikshit Maharaj, Shamika Rishi és a fia Shringi. Shringi was a young Brahmana boy, Shringi egy fiatal brahmana fiú volt. lacking maturity, Nem volt egy érett személyiség. but he was brought up in a very pious environment. De nagyon jámbor közegben nevelkedett. He was carrying out many austerities as Brahmanas do. Nagyon sok olyan lemondást hajtott végre, amit a brahmanák The szoktak. scriptures describe that austerity is the wealth of a Brahmana. Húsz ez? Scriptures. A szentírások azt mondják, hogy Austerity is a wealth of a Brahmana. hogy a brahmana vagyona a lemondás. Yeah. And we're all looking to become Brahminical in our lives. És hát ugye mindannyian szeretnénk brahminikussá válni az életünkben. Practicing austerity is very important for all of us. És mindannyiunk számára nagyon fontos, hogy lemondásokat végezzünk. Through that austerity, you gain great power. És a lemondás révén nagyon nagy erőre teszünk szert. So Shringi had great power. Tehát Shringinek nagyon komoly ereje volt. But at the same time, he didn't have much intelligence. De ugyanakkor nem volt nagyon intelligens. And in fact, he was a little proud of his Brahminical status. Sőt, tulajdonképpen büszke is volt a brahminikus helyzetére. Yeah. So when he heard that his father had been insulted in this way, És amikor azt hallotta, hogy az apját így módon megsértették, he became very angry. nagyon begurult. How dare this Kshatriya, this lowly Kshatriya insult my father like Ez this? az alantas satria, hogy merte így megsérteni az apámat? Does he not know we are the Brahminical class? Nem tudja, hogy mi vagyunk a brahminikus osztály? Lowly Kshatriya, Ez csak egy alacsony satria. foolish king. Ostoba király. Does he not know who he was dealing with? Nem tudta, kivel van dolga? My exalted father. Az én magas helyzetben levő apám. And really, in the consciousness of the individual is not so much the father, but how dare he's by insulting my father, he's insulting me. Tehát igazán nem is az apjának a megsértése fájt neki, hanem ugye az apján keresztül úgy érezte, hogy ő maga lett megsértve. So he said, on what grounds can dogs enter the house and claim to dine with the master on the same plate? Milyen alapon mehetnek be a kutyák a házba, és hogy akarhatnak a gazdával egy tányérból enni? Pure pride, you can see. Tehát ez tiszta büszkeség volt. Yeah. So then what did he do? Mit csinált tehát? I cursed that so-called king. Megátkozom ezt az úgynevezett I királyt. cursed Parikshit. Megátkozta Pariksitot, That 7 days from now, hogy mához 7 napra he will be bitten by a snake bird. meg fogja marni egy kígyómadár. And that will lead to his death. És ettől ez a halálát fogja So okozni. this was a curse that he pronounced. Ez volt az átok, amit kiejtett a száján. Yeah. All out of pride. De ez mindez csak büszkeségből. So Shamika Rishi, he heard what his son had done. Shamika Rishi meghallotta, hogy mit csinált a fia, He was very regretful. és nagyon-nagyon sajnálta ezt. He was very angry with his son. Haragudott a fiára. Do you not know that this is not just any old king? Nem tudod, hogy ez nem csak egy közönséges király, He's not just a Kshatriya. nem egyszerűen egy ksatria, He's a pure devotee. ez egy tiszta bakta, He's a great egy personality. nagy személyiség. He's giving shelter to the entire planet. Az egész bolygónak ad menedéket. He is limiting the effects of Kali Yuga. Ő az, aki féken tartja a Kali Yuga hatását. He put a snake on my shoulder. Who cares? Hát egy kígyót tett a vállamra, kit érdekel? Son, you're a fool. Fiam, te ostoba vagy. He chastised him. Jó megszitta. But what's done is done. De hát, ami megtörtént, az megtörtént.
And then he says this nice verse, which is also very instructive for all of us. És itt is van itt elhangzik ez a vers, ami szintén nagyon tanulságos számunkra. Trilokatmapru, can you read this nice and loud? Légy szíves. Az Úr baktája annyira kitartóak, hogy bár rossz hírüket keltetik, becsaphatják őket, megálmodhatják őket, zavarhatják, felanyagolhatják, vagy akár meg is ölhetik őket. Sohasem bennük hosszú el. So, this is the nature of devotees. Ez a bakták természete. No revenge. Nincs bosszúvágy. No meditation on how can I get my own back on this person. Nincsen olyan meditáció, hogy na most hogy tudom ezt visszaadni ennek a személynek. Devotees don't hold grudges. A bakták nem dédelgetik a sérelmeiket. They move on, they move forward. Mennek tovább. No matter what the circumstances, Mindegy, mik a defamed, körülmények. cheated, cursed, neglected, Ugye, even neglected. Rossz hírüket kelthetik, becsaphatják őket, áthozhatják őket. Because devotees are very, very tolerant. Mert a bakták nagyon-nagyon béketűrőek. Does this mean we become like doormats? Nem olyan, mint a lábtörlő? Azt jelenti, hogy nekünk lábtörlővé kell válni? Igen. Tehát, hogy vagy akkor legyünk olyanok, mint a lábtörlő? A devotee is a doormat. Bakta lábtörlő. Correct. Not quite. Okay, so there's a nice little story and then we're going to end and continue after the break. Jó, akkor most hallgassatok meg egy kis történetet, és akkor majd... Prabhupada tells a story in one és aztán purport. szünetet I tartunk. think in the 4th canto. Azt hiszem a 4. énekben van ez a történet Prabhupádtól. So once there was a snake Volt egyszer egy kígyó, and he would bite. és ez egy ilyen harapós kígyó volt. So everyone was scared of the snake Mindenki nagyon félt tőle, and they'd keep away. és próbálták távol tartani. One day some children were in the village and they didn't know about the snake. They weren't told about the snake. És akkor gyerekek jöttek a faluba, akik nem hallottak erről a kígyóról. So they went close to the snake. One of the children threw a stone at the snake. És akkor közel mentek a kígyóhoz, és az egyik gyerek még egy kis kővel meg is dobta. Sorry, I missed a very important part. So the snake is vicious. Nard Muni is the ultimate preacher. He comes along and preaches to the snake. Aha. Tehát egy fontos pontot kifelejtettem, tehát hogy ez a kígyó ez nagyon gonosz volt. And so he preached to the snake. És a Nárada Muni jött a faluba és prédikált ennek a kígyónak. So Nard Muni is so potent he can convert even a snake. Nárada Muni annyira felhatalmazott, hogy még egy kígyót is meg tud téríteni. And so the snake became convinced. I'll become a Vaishnava, fine. És akkor a kígyó csatlakozott, és Vaishnava leszek. And Nard Muni taught him 2 mantras. A Nárada Muni 2 mantrát tanított neki. He said, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. This is the mantra for liberation, O snake. Ez a kígyó felszabadításának a mantrája. My dear snake, if you want perfection, liberation, then chant this mantra constantly. Kedves kígyóm, hogyha szeretnél felszabadulást, tisztulást, akkor ezt a mantrát tessék ismételni. But how do you chant this mantra constantly? De hát hogy tudod állandóan ezt a mantrát énekelni? Yeah, so we've been doing it for 5 years, 10 years, 20 years, 30 years, devotees in this room. 5, 10, 20, 30 éve mondjuk ezt bakták ebbe a szobába. He said the second mantra will help you chant the holy names constantly. A második mantra abban fog segíteni, hogy állandóan tudjad a mantrát. What is that mantra? Trinada Pisunichena, Taroriva Sahishnuna, Amani Namana Dena, Kirtaniya Sadahari. To become humble like a blade of grass. Hogy olyan alázatosak legyünk, mint egy fűszál. Tolerant like a tree. Olyan toleránsak, türelmesek, mint egy fa. Respect all others. Minden tiszteletet megadni másoknak. And expect no respect in return. És semmi tiszteletet nem várni el magunk In számára. such a state of mind, one can chant the holy names of the Lord constantly. Ebben a
tudatállapotban az ember tudja a szent nevet énekelni állandóan, folyamatosan tudja. So Narad Muni is like a snake charmer. He charmed the snake and the snake was hearing and taking all in and saying, yes, Gurudev, yes, Gurudev. Yes, és a kígyó csak hallotta, és igen, Gurudeva, igen, Gurudeva. So then, so then the snake was just chanting Hare Krishna. És a kígyó csak énekelte a Hare Krishnát. Absorbed in the holy name. Teljesen elmerült a szent névben. So then the kids came along. És akkor jöttek a gyerekek. Throw a stone at the snake. És egy kővel megdobták. And then go and hide and see what the snake does. És akkor gyorsan elbújtak, hogy figyeljék, hogy mit csinál a kígyó. Snake is just chanting Hare Krishna, Hare Krishna. A kígyó csak dzsapázott. So then, you know, they get a little braver, throw another stone, but don't hide. Akkor felbátorodtak, és még egy követ rádobtak. Snake opens an eye, you know, see what's A happening. kígyó kinyitotta az egyik szemét. But then remembers, Aztán emlékezett you know, the rá. inclination is to bite. Ugye a késztetése az, hogy harapjon. No, Gurudev. Nem, Gurudev. Another piece of me. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna, Hare Hare. So then the snake, the kids become a little more confident. És akkor a gyerekek már tényleg nagyon felbátorodtak. They get closer and closer. És közelebb jöttek. And they get a stick. És akkor volt egy bottyuk. Hit the snake. És megütötték a kígyón. Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna, Krishna, Hare Hare. Like that. It says hitting the snake, hitting the snake. You know what kids are like. Tudjátok, milyenek a gyerekek? So then eventually, the snake is black and blue. A kígyó az ugye fekete és kék. He's hobbling around on crutches. Mankul, botorkál. And then he calls Narad Muni. És oda hívja magához Nárada Munit. And, you know, he takes his japa mala and says, forget it, you know, forget this whole Vaishnava stuff, you know. Oda vágja a japa láncát, most I don't want to be this Bhagavatam, this japa mala, forget about it all. Hagyjuk ezt az egészet a csudába. Look at me. Nézd. I'm black and blue. Fekete és kék vagyok. That works, right? Black and blue? Oh. No. Kék-zöld. Oh, black and blue. Oh, yeah. So beaten. Sorry, I've been beaten. Aha, csupa kék-zöld vagyok, igen. Köszönöm. If this is what being a Vaishnava means, I don't want to be a Vaishnava. Hogy ez az, hogy Vaisnavának lenni, akkor én nem akarok Vaisnava. So Narad Muni, and this is the point of the story, Narad Muni És ez a said, történet lényege, Nárada Muni azt mondja, if there are people who are coming ha jönnek emberek, with bad intention, akinek ilyen rossz szándéka van, then hiss. Sziszegél rájuk. Show your fangs. Mutasd meg a méregfogaidat, But don't bite. de ne harapd meg őket. So Snake said, okay, fine. Tehát jó, akkor ennyit a kígyókról. So when the kids came the next day, amikor másnap jöttek a gyerekek, and they thought they could get away with more beating, és azt gondolták, hogy most megint bánthatják a kígyót. Mr. Snake hiss. A kígyó elkezdett sziszegni. Showed his fangs. Kivicsorította a méregfogait. Showed its hood. És akkor ugye nem kapucni, hogy meg csukjáját kifeszítette. And then the kids ran away. És akkor a gyerekek elszaladtak. Yeah. And left him alone. És békén hagyták. So then he could carry on with his. És akkor ő folytatta szépen a szadanáját. So in life sometimes it's also like that. Tehát ez az életünkben is ilyes. Sometimes in life you have to show your fangs. Néha meg kell mutatnunk a méregfogainkat. But not to hurt or harm, de rather senkit to nem szabad protect. bántani, csak a védelmünk érdekében. And with that we end. És akkor most itt szünetet tartunk. It's 11:30. 11:30 van. And we will give, how long? 10 minutes. 12 minutes. 12 minutes, wow. I know I'm generous, what to do. Thank you, Hare Krishna. Hare Krishna. Okay, so we continue. Folytatjuk. So Parikshit Maharaj has been cursed. Parikshit Maharajot megátkozzák. And Shamika Rishi says this word to describe the great devotees such as Parikshit Maharaj. És Shamika Rishi mondja ezeket a szavakat, amivel Parikshit Maharajot a nagybaktát dicsőít. He's telling his son, the worst is done. The worst is done. You've done the worst thing and we can't do anything about it.
A legrosszabb dolgot követted el, és semmit sem tudunk már tenni az ügy érdekében. And I know that someone of the status, the consciousness, the purity of Parikshit Maharaj, he will not react to this. És tudom azt, hogy egy olyan személyiség az ő tisztaságával és emelkedettségével és fejlettségével, mint Parikshit Maharaj, nem fog semmit tenni ezzel. So when Parikshit Maharaj heard about this curse, amikor Parikshit Maharaj hallotta ezt az átkot, he shouted, kiabált, he swore, káromkodott. I counter curse this upstart Brahmana boy. Visszaátkozom ezt a méltatlan brahmana fiút. He will die in 4 days, not 7. Ő 4 napon belül halljon meg, ne 7 napon belül. No, this was not Parikshit Maharaj's mood. De nem ez volt, nem ez történt, nem ezt csinálta Parikshit Maharaj. It could have been his mood. Lehetett volna ez a hangulata. He was an extremely powerful Vaishnava. Ő egy hihetetlenül felhatalmazott Vaishnava volt. He could have counter-cursed. Visszaátkozhatta volna. Even more importantly, maybe he could have reversed the curse. Ami még ennél is jelentőségteljesebb, hogy visszafordíthatta volna Sringi felé az átkot. But Parikshit Maharaj was contemplative. De Parikshit Maharaj nagyon elgondolkodó volt. The first thing you have to do in any adverse situation is think. Az első dolog, amit tennetek kell, hogyha nehéz helyzetbe kerültök, az, hogy gondolkoztok. Control the emotions, control the instincts and think. Kontrollálni kell a késztetést, vagy az ösztönt, és el kell gondolkozni a helyzeten. He thought, I really acted out of character. Out of character. It's not normal for me to put the snake on. Azt mondta, hogy igazából nagyon a személyiségemen kívüli módon, tehát hogy nem úgy viselkedtem, ami a természetemnek megfelelő. Plus, the whole situation, this Brahmana boy cursing me, you know, and it's quite a, what I did and the curse, you know, it's unbalanced. És ráadásul itt van ez, hogy ez a Brahmana fiú megátkozott, hogy az átok és az, hogy mit csináltam, ez nincs egyensúlyban. Surely I've got something to learn from this situation. Biztos, hogy van valami tanulsága számomra ebben a helyzetben. And it seems like Krishna must have some plan. És úgy tűnik, hogy Krishnának biztos, hogy van ezzel valami terve. So this is very, very important to consider in every situation, what is Krishna's plan here? Mindig nagyon fontos átgondolnunk bármilyen helyzetben, hogy itt most Krishnának ebben a helyzetben mi a terve. What is Krishna's desire? Mi Krishnának a vágya? Yeah. So Parikshit Maharaj, what did he do? Szóval mit csinált Parikshit Maharaj? He said, okay, I've got 7 days left to live. Azt mondta, hogy jó, hát akkor 7 napon van hátra. And if we had time, I'd ask you, what would you do if you had 7 days left to live? És hogyha lenne elég időnk, nektek is feltenném ezt a kérdést, hogy mit csinálnátok ti, hogyha 7 napotok lenne hátra. That you can do in your own time. Valami, amit ti a saját időtökön belül csinálhatnátok. But it's a very relevant question to ask. De igazából ez egy nagyon releváns, fontos kérdés, amit fel kell tennünk. Bhagavatam is asking us that question. A Bhagavatam felteszi nekünk ezt a kérdést. What would you do if you had just 7 days left to live? Te mit csinálnál, hogyha csak 7 napod lenne hátra? Parikshit Maharaj said he accepted the situation. Parikshit Maharaj elfogadta a helyzetet. Didn't try to fight it, didn't try to oppose it. Nem próbált ellene küzdeni, nem próbált ellenkezni. Didn't try to blame the perpetrator. Nem akarta az elkövetőt kritizálni, vagy hibáztatni. He accepted. Elfogadta. And thought, what do I do now? És azon gondolkozott, hogy most mit csináljak. He had how many sons? Hány fia volt? From last week? 4 sons. 4 fia volt. Yeah, and what was the name of the son who became the next king? Mi volt annak a fiának a neve, aki a következő király lett? Az ő volt Janamejaya. So he gave the kingdom to his son. Odaadta a birodalmat a fiának. And as we said a couple of weeks ago, Atma Jaya Sutta Agara Pashu Dravina Bandhu Suraja, he gave all of these things up apart from himself. És mondta, hogy saját magán kívül ezt az összes többi dolgot, amiről a múlt héten beszéltünk, feladta. His wife, his children, his house, palace. A feleségét, a gyermekeit, a palotáját, a házát. The facilities, meaning transportation, animals.
körülményeit, az utazását, az állatokat, his wealth, gazdaságát, treasury, his society, a társadalmi helyzetét and the kingdom. és a királyságát. He gave all of these things up in an instant Mindezeket feladta, and decided to sit on the banks of the Ganges. csak úgy le. And he so decided to sit on the banks of the Ganges. És úgy döntött, hogy akkor a Gangesnak a partján leül. So this is Parikshit Maharaj. Ez Parikshit Maharaj. He went naked. Meztelenül ment. Some say he went naked, some pictures depict him not, with clothes. Vannak olyan képek, amik ruha nélkül, vagy pici ruhával ábrázolják. Being naked is symbolic. Az, hogy meztelenül van valaki, ez szimbolikus jelentésű. He's a king, not just a king, an emperor, king of all kings. Ő nem csak egy király volt, hanem egy császár volt, minden királynak a királya. But when you go, whoever you are in the world, whatever you are, whatever your self-conception is, whatever people think of you, De bármit gondoljanak rólad mások, bárki is vagy ebben a világban, bármi legyél, in front of God, in front of Krishna, you're nothing. Isten előtt, Krishna előtt semmi sem vagy. You're naked. Meztelen vagy. You have nothing. Nincs semmit. Whatever our ego identifies with so many things. Az egónk annyi különféle dologgal azonosítja magát. Skills and qualities and qualifications and so many things. Képességekkel, mindenfajta dologgal. In front of Krishna, we're all naked. Krishna előtt mindannyian meztelenek vagyunk. We came into the world naked and we leave the world. Meztelenül jöttünk ebbe a világba, és meztelenül megyünk el. With nothing. Ami azt jelenti, hogy semmik vagyunk. So this is what it symbolizes. This is what this symbolizes. Ez az, amit ez jelképez. And he gave these things up in an instant. It wasn't like, oh, I will miss this so much. És ezt azonnal feladta, nem siránkozott, hogy fú, mennyire fog ez a sok dolog hiányozni neki. Because throughout his life, his goal, whatever he's doing on the external platform, his goal is one. Mert egész életében neki bármit is csinált, akkor egy célja volt. I was speaking to one devotee the other day. Beszéltem egy baktával a minap. And he was saying his goal in life is to become the most effective human on the planet. Mondta, hogy nekem az a célom az életemben, hogy a leghatékonyabb emberré váljak a földkerekén. And in a way, it's an impressive goal to have. És bizonyos szempontból ez egy nagyon impresszív cél, amit az ember kitűzhet magának. But the goal of our life has to be Krishna. De az életünk céljának Krishnának kell lenni. And when that is the goal, then everything else is in a secondary position. És ahhoz a célhoz képest az életünkben minden másodlagos helyzetben van. So Parikshit Maharaj gave it all up and sat on the banks of the Ganges. Parikshit Maharaj mindent föladott, és csak leült a Gangesnak a partjára. And at that point, great rishis and sages from all over the world began to head towards that place where Parikshit Maharaj was. És abban a pillanatban a világ minden tájáról szentek és bölcsek elindultak arra a helyre, ahol Parikshit Maharaj volt. And not just from the world, but from all over the universe. És nem csak ebből a világból, hanem az univerzumból mindenhonnan. Because the sages have a sixth sense. Mert a szenteknek van egy ilyen hatodik érzékük. They could feel something special is going to happen now. Érezték, hogy itt valami különleges dolog fog történni. Yeah. So the bull knows when it's prasadam time. A bika tudja, hogy mikor osztják a prasádomot. The sages know when it's wisdom time. A bölcsek pedig tudják, hogy mikor osztják a bölcsességet. So they all began to, that's the word, the converge to that place. És akkor elkezdtek zarándokolni, vagy áramlani arra a helyre. Whatever we have a hunger for in life, to that we will gravitate. Attól függően, hogy mire vagyunk kiéhezve, vagy mire vágyunk az életünkben, akkor abba az irányba fogunk menni. Yeah, so we have to develop this hunger, this desire for transcendental knowledge, for Krishna. Ezt a mély vágyat, vagy éhséget ki kell magunkban fejleszteni a transzcendentális tudás és Krishna felé. And then in that way, the universe will guide us to the places where we can get Krishna.
És ilyen módon, hogyha így vagyunk, akkor az egész univerzum abba az irányba fog bennünket terelni, ahol ott van a transzcendentális tudás és Of Krishna. course, it's Krishna guiding us, not the universe. És persze ez nem az univerzum, hogy Krishna vezet bennünket. Yeah. I want to focus on this a little. Erre szeretnék egy kicsit fókuszálni. We spoke about it before, Erről már volt szó korábban, but this is a practical example. de ez egy gyakorlati példa. So you may remember it's all about adjusting your expectations. Emlékeztek, hogy ez az egész arról szól, hogy az elvárásainkat, azokat hogyan formáljuk, Accepting your situation hogyan fogadjuk el a helyzetünket, and aspiring for connection. és hogyan vágyunk a kapcsolatra, kapcsolódásra. These three things are very, very important in our lives. Ez a három dolog nagyon fontos az életünkben. So what does it mean in this case for Parikshit Maharaj? Ebben a helyzetben Parikshit Maharaj számára ez mit jelent? He's still a healthy man. Ő még egy egészséges ember. He's got many, many years left in him to be the emperor. Nagyon sok év van még benne hátra, hogy császárként uralkodjon. He is protecting the kingdom. Védelmezte a királyságot, a birodalmat. He's stopping Kali from coming in. Megállítja Kalit attól, hogy beszivárogjon vagy elinduljon. Meaning he's doing great service for society. Ami azt jelenti, hogy óriási szolgálatot végez a közösségnek. It's not just for himself, this is for the world, for the planet. Ez nem csak róla szól, hanem ez az egész földről, az egész bolygóról. But this is a great reversal in his life, right? De ez egy nagyon komoly kihívás vagy nehézség az életében. But instantly he adjusts his expectations. De ő azonnal akkor ehhez alakítja, vagy formálja az elvárásait. He has so many plans and goals, but then Krishna changes things, so he adjusts. Nagyon sok vágya van és terve van, de amikor Krishna így belenyúl, akkor azonnal alkalmazkodik. Yeah, so false expectations bring great frustration in life. A hamis elvárások csak hatalmas frusztrációhoz vezetnek az életünkben. Yeah, so we're not designed to control the world. Nem arra vagyunk teremtve, hogy mi irányítsuk a világot. So we shouldn't be surprised when things don't go to plan. Nem szabad meglepődnünk, amikor a dolgok nem úgy alakulnak, ahogy mi elterveztük. We should be surprised when things do go to plan. Hanem azon kell meglepődnünk, amikor a terveink szerint haladnak a dolgok. Yeah. Does this sound disempowering? Ez úgy hangzik, amilyen lehatalmazó módon hangzik. Because I want to be in control. Mert én akarok irányítani. Why am I not in control? Miért nem én vagyok az irányító? So then I feel disempowered. Szóval így lehatalmazva érzem magam. See, the thing is, there's one thing we can control. De a lényeg az, hogy van egy dolog, amit mi irányítunk. We can't control the outside world, but we can control our inside world. A kinti világot nem tudjuk kontrollálni vagy irányítani, de a belső világunkat azt tudjuk. If we want to control something, we have to control our minds. Hogyha valamit akarunk kontrollálni, akkor annak az elménknek kell lennie. Conquering our inner world has to be our focus. A belső világunknak a meghódítása kell, hogy legyen a fókuszunkban. So we shouldn't seek perfect situations. Szóval nem szabad így a tökéletes körülményeket keresnünk. Rather, we have to seek perfect consciousness. Ehelyett a tökéletes tudatot kell keresnünk. External things, how much control can we have? Very limited. Külső dolgok fölött mennyi irányításunk van, nagyon korlátozott. Our internal world is our responsibility. A belső világunk viszont a mi felelősségünk. And if this changes, then the vision with which we see everything else will also adjust accordingly. És hogyha ez változik, akkor minden, ami kívül van, az is ennek megfelelően fog változni. Yeah, so what did Parikshit Maharaj do? He just accepted, adjusted his expectations. Okay, what does Krishna want from me? Now it's changed. Fine. Szóval Krishna mit csinált Parikshit Maharaj? Akkor látta, hogy Krishna most mást akar tőlem. Ez így teljesen rendben van, szóval megváltoztatta az elvárásait. Second, accepting the situation. Második dolog, elfogadni a helyzetet. Right, so rather than lamenting when things don't go our way. Ahelyett, hogy csak siránkozunk, amikor a dolgok nem úgy alakulnak, ahogy szeretnénk. Parikshit Maharaj just accepted, okay, I have 7 days left to live.
Pariksit Maharaj egyszerűen elfogadta, rendben, akkor 7 napon van hátra. How do I now utilize these 7 days in the best possible way? Hogyan tudom az életem hátralévő 7 napját a lehető legjobb módon kihasználni? His focus is not trying to fight the situation. A hangulat az az, hogy nem harcolni vagy küzdeni akar a helyzet ellen. Controlling it to make sure it goes the way I want it to go. Nem kontrollálni akarja, hogy próbálja belőle kihozni, hogy úgy történjenek a dolgok, ahogy azt ő Or elképzelte. blaming people for Shringi, for example, for what he did. És nem hibáztatott másokat, embereket, például Shringit azért, amit csinált. But rather he's accepting that situation. Ehelyett ő csak elfogadta a kialakult helyzetet. With the knowledge that every external situation can create incredible internal growth. Abban a tudásban tette ezt, hogy bármilyen külső változás hatalmas belső fejlődéshez vezethet. So if we really properly digest experiences in life, Hogyha valóban megfelelően dolgozzuk fel és értelmezzük az életben velünk történő eseményeket, they can really nourish us in so many wonderful ways. akkor annyiféle csodálatos módon tudnak bennünk ezeket táplálni vagy éltetni. They bring great strength, great wisdom, humility, Nagy great strength erőt, bölcsességet és tudást adhatnak. and humility, you know. És alázatot. So by accepting the situation, we allow ourselves to move on and move forward. Elfogadva a helyzetet, ez lehetővé teszi számunkra, hogy túltegyük magunkat a dolgokon, és előrefelé menjünk. Because ultimately we have to see that it's part of a master plan. We may not be able to see it, but it's there to refigure our consciousness. Reconfigure. Mert értenünk kell, hogy végső soron, ami velünk történik, hogy ez az esemény, ez egy átfogó tervnek az egyik momentuma, vagy szelete, és tudnunk kell azt, hogy ez újra tud bennünket alakítani, vagy át tud bennünket formálni. We can blame. Hibáztathatunk másokat. We have to remember that 3 fingers are pointing towards us as De we're doing emlékeznünk that. kell arra, hogy amikor így valakire mutatunk, akkor 3 ujjunkkal mindig magunkra mutatunk. And no matter how much I blame you as the problem, as the cause of all my problems, És akármennyire téged hibáztatlak minden problémám okaként, it doesn't change anything in me. az bennem nem változtat meg semmit. No transformation is taking place. Bennem nem okoz változást. I'm not growing and developing through blaming anyone. Azáltal, hogy másokat hibáztatok, én azáltal nem válok gazdagabbá és nem fejlődök. Krishna's purpose through all of the adverse situations in our life is to help us to grow. Krishnának a célja minden nehéz körülmény megteremtésével az, hogy segítsen bennünket a fejlődésben. So we have to accept the situation we find ourselves in, El kell fogadnunk azt a helyzetet, amiben találjuk magunkat. not complain and lament about it, Nem szabad panaszkodnunk vagy siránkoznunk miatta. and think, okay, how do I genuinely, deeply make the best of this situation? Jó, rendben van, akkor egy őszinte módon hogyan tudom ebből a helyzetből kihozni a legjobbat. Finally, Végül, aspiring for connection. vágyakozni a kapcsolatra. Parikshit Maharaj accepts, okay, I've been cursed, now what do? I go to the banks of the Ganges. Pariksit Maharajot megátkozzák, és akkor gondolkozik, hogy jó, mit csináljak, akkor elmegyek a Ganges partjára. And there I work out how can I connect with the Supreme, with Krishna. És ott pedig kitalálom azt, hogy hogyan fogok kapcsolódni a legfelsőbbel, Krishnával. Because that is the goal of my life. Mert ez az én életemnek a célja. So he's just absorbed in that meditation. How can I connect? El van merülve ebbe a meditációba, hogy hogyan tud csatlakozni. Hogyan tud kapcsolódni. So the point is to intensify the spiritual immersion. A lényeg az, hogy ezt a lelki érzelmet, ezt hogyan lehet intenzívvé tenni. Because life is like a roller coaster. Mert az élet olyan, mint egy hullámvasút. And amongst the ups and downs, we need an anchor. És a hullámhegyek és hullámvölgyek között szükségünk van egy horgonyra. Something constant, something which doesn't change. Valami állandó dologra, ami sosem változik. Someone who's always there for us.
Valaki, aki mindig ott áll rendelkezésünkre áll. And someone that we always have a connection with. Valaki, akivel mindig van egy kapcsolatunk. He's always there to hear us. Ő mindig ott van, hogy meghallgasson He's bennünket. never too busy for us. Sohasem túl elfoglalt He's a never, számunkra. he's never disinterested in us. Sosincs arról szól, hogy ne érdekelné őt, hogy mi van velünk. If we call him, if we speak to him with just a bit of love, attention and devotion, he's there. Hogyha hívjuk őt, hogyha beszélünk hozzá, csak egy nagyon pici szeretettel, odaadással, akkor fog velünk viszonozni. He's always there for us. Mindig ott van a számunkra. No one else is like that. Hozzá nincsen hasonló. No one else can get close to that. Nincs olyan sem, aki meg tudná őt közelíteni. And he's our eternal friend. És ő a mi örök barátunk. Not just for 50 years, 60 years, even 70 or 80 years, Nem csak 50, 60, 70, 80 évre a barátunk, but for eternity. hanem az örökké valóságig. Only one person fits that bill. Csak egyetlen személyre igaz ez a leírás. It's Krishna. Ő pedig Krishna. So that person we have to learn to rely on and to really connect with in our lives. Szóval meg kell tanulnunk ezzel a személlyel igazából összekapcsolódni és rajta függni az életünkben. We have to adjust our expectations in life. Meg kell az elvárásainkat formálnunk el az életünkbe, vagy idomítani, alakítani. Accept the situation Elfogadni a helyzetet, that we find ourselves in. azt a helyzetet, amiben találjuk magunkat. And whatever happens, always aspire for connection. És bármi történik, mindig vágynunk kell a kapcsolódásra. I know we've spoken about this before. Tudom, hogy erről már beszéltünk korábban. Why is he talking about the same thing again? Miért beszél már megint ugyanarról? It's because I was reflecting, if there's one thing I want everyone to take away from this first canto study, it's this. Mert azon gondolkoztam, hogy ha csak szeretném, hogy egy dolgot mindenki magával vigyen erről az előadás-sorozatról, az ez. Because devotees struggle the most when there's difficulties in their lives. Mert a bakták szenvednek a legjobban attól, amikor nehézségek vannak az életükben. But this is a simple formula which helps to get through those struggles and become more Krishna conscious through them. De ez egy egyszerű képlet arra, hogy hogyan lehet ezeken a nehézségeken átevickélni, vagy átmenni, és erősebb kapcsolatba kerülni Krishnával. I see some young people just looking blank, thinking, what is he talking about? Tudom, hogy vannak olyan fiatalok, akik csak így néznek rám emiatt, és így felmerül bennük, hogy miről beszél ez. And some older people are thinking, I know what he's talking about. És vannak idősebbek, akik pedig gondolják, hogy tudom, hogy miről beszél. Because some of us just haven't really suffered in life. Mert vannak közülünk olyanok, akik még igazából nem szenvedtünk az életben. Never really gone through difficulties. Hogy igazából nem mentünk keresztül nehézségeken. But they're coming. De jönnek. It's a reality. Ez a valóság. It's not like some sort of threat, you know. Ez nem egy ilyen fenyegetés. It's the reality of living in this world. Krishna is not a liar. Dukkhalayam shashvatam. Ez a valósága ennek a világnak, és nem egy hazug személy, dukkhalája sásvatam. This can help to prepare for these things if you haven't, and to get through them when you do. Ez a formula tud segíteni abban, hogy felkészüljünk arra, hogy ha jönnek ezek a nehézségek, hogyan kell rajtuk keresztül menni. Any questions? Van-e valakinek kérdése? Comments? Hozzáfűzése? Corrections? Kijavítása? Egy dolog, hogy történnek belül nehézséget éreznem, vagy tapasztalok a fájdalmakat, de hogy mégis később ez úgy befejeződik és elselejtődik. Ezekkel még olyan helyzetekben, mint hogy Kunti is, akkor látjuk Krisnát, vagy vonzódik hozzá, aztán szépen a mindennapokban az ember milyen lehet, hogy elfelejtünk a fájdalmat, ezen utána kezdeni. Sometimes we have situations in life when we suffer, but then as life goes on, those sufferings pass away and we tend to forget about them. And like Kunti Devi is praying to have difficulties over and over to remember Krishna, because we tend to forget. So what can we do not to forget? I think a few things come to mind. Number one, having a diary.
Néhány dolog eszembe jut. Az első az, hogy írj naplót. A place where you note down the good times, the bad times. Egy olyan füzetet, ami legyen egy füzeted, ami beleírod a jó dolgokat és a rossz dolgokat. But, you know, sometimes I look back at my diary 10 years ago and I read and I think, wow, I just forgot that, I totally forgot this happened. És velem előfordul, hogy így kinyitom a naplómat, visszalapozok 10 évre, és akkor gondolom, fú, hát ezt teljesen elfelejtettem, hogy ez történt. And not just 10 years, sometimes 1 year ago. Nem Things csak happened 10 1 year év ago. távlatában van, hogy 1 év 6 alatt. months ago, things I forget. 6 hónapja történő dolgokat elfelejtettem. Significant things. Jelentős dolgok. We have Kali Yuga memories, most of us, right? A legtöbbünknek Kali Yuga memóriája van. So, but these notes, even if they're not so detailed, they help us to relive those experiences. De ezek a napló bejegyzések akkor segítenek nekünk abba, hogy újra éljük azokat a velünk történt And remind eseményeket. ourselves, what was I going through in that situation? És hogy emlékeztessük magunkat arra, hogy mind mentünk keresztül abban a helyzetben. How blissful was that period in my spiritual life? Mennyire csodálatos volt az az időszak a lelki életemben. Or how tough was that situation that I was going through? Vagy mennyire nehéz volt az a helyzet, amin keresztül kellett mennem. How did I deal with it? És hogy hogyan birkoztam meg vele. And then maybe later reflecting on how you could have dealt with it better. És lehet, hogy később azon is el tudsz gondolkozni, hogy hogyan lehetett volna még jobban kezelni ezt a helyzetet. This really helps us to digest situations in life. Ez nagy mértékben segít bennünket abban, hogy hogyan dolgozzunk föl élethelyzeteket. As you're writing, you're processing, you're reflecting. Mert amikor írsz, akkor kiírod magadból, és dolgozod fel. And it gives you different insights into the same situation. És ugyanazzal a helyzettel kapcsolatban akkor ad egy más mélységű megértést. Second thing I'd say is one or two close friends in life. A második dolog, amit mondanék, hogy legyen legalább 1 vagy 2 közeli barátod az életedben. One devotee said recently that Srila Shiva Maharaj told him, if you have one friend, then you're lucky. Egy bakta mondta nekem, és Srila Shiva Maharaj mondta neki, hogy ha van egy barátod, akkor szerencsés vagy. If you have 2 friends, then you're very lucky. Ha van 2 barátod, akkor nagyon szerencsés vagy. If you have 3 friends, then you're a liar. Hogyha azt mondod, hogy 3 barátod van, akkor hazudsz. Meaning if you say you have 3 friends, real friends. Igaz barát. And you go through life with them. És velük együtt éled meg az életet. They see you in the ups. Látják, amikor fönt vagy a csúcson. They see you in the downs. Látják, amikor padlót fogsz. They help you through those, support you all the way. És segítenek téged átmenni ezeken, és végig támogatnak. And you them. És te pedig támogatod őket. And they can help you to remind you of what you are going through. És ők tudnak abba segíteni, hogy emlékeztetnek arra, hogy mi mentél keresztül. Hey Trilokatma, don't do that mistake again. You remember 15 years ago, we went through that already, right? We went through it already. Hé Trilokatma, emlékszel 15 éve mi történt? Ne kövesd el újra ugyanazt a hibát, mert már egyszer átmentünk rajta. Because that's friendship, right? You go through the highs and lows together. Mert ez a barátság, hogy a nehézségeket és a boldogságokat együtt élitek meg. A guru plays a different role. A gurunak más a szerepe. He has a different perspective on your life and situation. Neki az életünkről és az élethelyzetünkről más a perspektívája. He doesn't go through the ups and downs with you. Ő nem megy végig veled ezeken a hullámhegyeken és hullámvölgyökön. The guru is on a different platform, advising and guiding how to make the most out of those situations in a Krishna conscious way. A guru egy más szinten van, és csak iránymutatást ad, hogy ezeket az élethelyzeteket hogy lehet a legjobban, legkrisna tudatosabban megélni. A friend is a peer. De a barát, ő egy bajtárs. Who goes with you? Aki veled tart. So I say that's the second thing which will be very important. Azt mondanám, hogy ez a második legfontosabb dolog. I could say more, but is that good for now? Hogy tudnék többet mondani, de ez jó most így? More? And then a stronger point, and this is a general point, it's not for Trilokatma Prabhu, but just a general thing for all of us. És ez egy ilyen általános dolog, nem csak Trilokatma Prabhunak, hanem mindannyiunk számára. In life, Krishna's trying to give us messages.
Az életünkben Krishna próbál nekünk üzeneteket adni. And he starts very nice, És nagyon kedvesen kezdi. whispering. Suttogva. Don't do like this. Ne csináld így. Don't criticize this devotee. Ne kritizáld ezt a baktát. But what do? You keep going. De mit csinálsz, akkor csak folytatod. And then he gets a little stronger. És akkor egy kicsit erősebben fogalmaz. Whatever you're criticizing the devotee for, he gives you that same experience. Amiért kritizálod ezt a baktát, ugyanazt a tapasztalatot megadja neked. So he gets a little stronger. És akkor egy kicsit erősebbé válik. And then a little stronger. És még erősebbé. And then a little stronger. És még erősebbé. And then eventually, bang! És végül pedig puff. Poof. So Krishna is trying to send us messages, Krishna próbál nekünk üzeneteket adni. both through the ups and the downs. Amikor hullámhegyben vagyunk, vagy hullámvölgyben, minden helyzetben. Some people learn from hearing. We know this. You've heard it many times before, I'm sure. Hallottuk már, biztos vagyok benne, hogy sokszor, hogy vannak olyan emberek, akik hallás útján tanulnak. Some people learn from observing others going through difficulties. Mások abból tanulnak, amikor látják, hogy mások hogyan mennek keresztül nehézségen. The third class have to learn through experience. A harmadik minőségnek saját példáján, vagy saját magának kell megtanulni. And fourth class is repeated experience. És a negyedrandű az pedig az, amikor valaki még a saját példájából sem tanul. Fifth class is repeat. Anyway, you get the picture, you know. So the point is that Krishna is trying to teach us something. When we pass through those lessons, we can move forward. A lényeg, hogy Krishna akar bennünket tanítani, és amikor túlmegyünk ezeken a tanításokon, akkor jutunk előre. The quicker we get the message, the better for everyone concerned. Minél hamarabb megértjük az üzenetet, annál jobb mindenkinek, aki csak részt vesz abban a helyzetben. But remember always, Krishna's purpose is one. De mindig emlékezzünk arra, hogy Krishnának egyetlen célja van. Narad Muni, 179. 1.7.9 Narada Muni. This is the way that Krishna, the Lord, drags a sincere soul closer to him. Ez az a módszer, ahogy Krishna egy őszinte lelket magához húz. It's not 179, it's 169. Ez nem is ez igazából az 1.6.9-es vers. When Narad Muni, his mother, he's only in his previous life, son of a maidservant, his mother is bitten by a snake. Ez amikor ugye Narada Muninak az anyukája egy szolgálólány volt, és megmarta egy kígyót. He has nothing. És Narada Muninak nincsen semmilyen. Prabhupada says in the purport that Krishna's purpose is just to bring someone closer to him. That's all. Prabhupád mondja a magyarázatban, hogy Krishnának egyetlen célja van, hogy közelebb hozzon magához valakit, ezen kívül nincs más célja. And you know, when we look at life, really look at life, step back, that's the only important thing, really. És hogyha igazából megvizsgáljuk az életünket, és hátralépünk egyet, és kiértékeljük, akkor látjuk, hogy valóban ez az egyetlen fontos dolog van. And Bhagavatam is encouraging us to have that understanding. És a Bhagavatam arra bátorít bennünket, hogy legyen ez a megértésünk. Okay. Jó. So we move on. Folytatjuk. Parikshit Maharaj has 3 wishes. Parikshit Maharajnak 3 kívánsága van. This is before Shukadev Goswami comes onto the stage. Ez még azelőtt történik, mielőtt Sukadeva Goswami megérkezne. And it's instructive just to see, okay, he has 7 days left to live. What are his 3 wishes? If I have to be born again, I have 3 wishes. És nagyon tanulságos, hogy 7 napja van hátra, és hogyha nekem is 7 napom lenne hátra, akkor milyen lenne az a 3 kívánság, amit kérnék? If I'm born again, then I don't want to be the emperor of 1 world, I want to be the emperor of 5 worlds. Hogyha újra megszületek, akkor nem csak egy birodalomnak akarok lenni a császára, hanem 5 birodalomnak. If I'm born again, I don't just want 1 wife, I want 1 million wives. Hogyha újra megszületek, nem csak egy feleséget szeretnék, hanem 1 millió feleséget. Parikshit Maharaj, no, this is not his mood. De Parikshit Maharajnak nem ez a hangulata. He says, I want attachment to Krishna. Azt mondja, hogy azt szeretném, hogy legyen ragaszkodásom Krishnához. I want association of devotees. Legyen lehetőségem társulni baktákkal. Because you may have attachment to Krishna, Mert lehet, hogy az ember ragaszkodik Krishnához, but how do you keep it? You can lose it.
De hogyan lehet ezt megőrizni, el lehet veszíteni? You need association of devotees. Szükség van az embernek a bakták társaságára. And I want friendly relations with all living beings. És azt kérte, hogy legyek barátságos viszonyban minden élőlénnyel. Narottam Das Thakur says in one song, he says, association of devotees, janme janme hoy ei abhilash. Tandera charana sevi bhakta shanivash, janme janme hoy ei abhilash. That a devotee, what is a devotee's one desire? That birth after birth, he can reside with Vaishnavas. A Bhaktivinoda Thakur mondja ezt a dolgot, hogy mi egy Vaisnavának a kívánsága, az egyetlen kívánsága, hogy életről életre mindig Vaisnaváknak a társaságában lehessen. Narottam Das Thakur. So this is the desire of Narottam Das Thakur. If I have to be born again, I have one desire, that I can live with devotees. Narottam Das Thakur ezt mondja, hogy ha újra meg kell születnem, egyetlen kívánságom van, hogy újra bakták társaságában lehessek. How powerful, important, potent is Vaishnava Sangha. Milyen ereje van a Vaishnava Sangának. How fortunate we are to be in the association of devotees. Mennyire szerencsések vagyunk, hogy bakták társaságában lehetünk. It's priceless. Felbecsülhetetlen. And we should, this is a dying man's wishes. Egy haldokló személynek a kívánságai. They say, when someone's on death row in America, they get one last wish. Amikor valaki halálsoron van Amerikában, akkor teljesítik egy utolsó kívánságot. Now that I think about it, I remember reading one article a few years ago, and it was giving the list of the top 10 wishes of people on death row. Régen olvastam egy cikket, ami pont erről szólt, hogy akik kivégzésre vagy ugye halálbüntetésre vártak, akkor van ez az utolsó kívánságuk, és mi volt a 10 legkomolyabb utolsó kívánság? So the last desire that they can express and have fulfilled either the day before they die or the morning before, És akkor ezt megkaphatják vagy egy nappal azelőtt, hogy kivégzik őket, vagy pedig a kivégzés napjának reggelén. I remember one of the top 10 wishes was a McDonald's. Az egyik legkomolyabb ilyen kívánság az a McDonald's volt. Anyway, something to think about. What would be your last wishes? Minden esetre ez egy elgondolkoztató dolog, hogy nekünk mi lenne az utolsó kívánságunk. So, all of the great sages of the universe converge on that place on the banks of the Ganges because Parikshit Maharaj is there. Az univerzum összes nagy bölcse összegyűlik a Ganges partján azon a helyen, mert ott van Parikshit Maharaj. And then Bhagavatam describes yadrichaya somehow or another, by chance. És a Bhagavatam mondja, hogy valahogy a véletlen folyamán, a véletlennek köszönhetően. The guru of all gurus. Minden guruja. The topmost sage. Legemelkedettebb szent. Shukadev Goswami arrives on the scene. Shukadeva Goswami megérkezik a helyszínre. He's effulgent. Ragyogó. Everyone looks at him and just pays their obeisances. Aki csak ránéz, egyből ajánlja neki a hódolatát. So all of the greatest sages in the universe are there, but they see Shukadev Goswami and they think, yes, he's the man. Az összes bölcs az univerzumból összegyűlik, de amikor meglátják Shukadeva Goswamit, akkor mindannyian azt gondolják, hogy na igen, ő az. This is the person from whom we should hear. Ő az, akitől nekünk hallanunk kell. This is the person who will instruct and guide the emperor of the world. Ő az a személy, aki utasításokkal és tanácssal fogja ellátni a világnak az uralkodóját. So they all pay their respects and obeisances to him. Hódolatukat ajánlják neki. And Shukadev Goswami, I'm going to come back to that. Shukadev Goswami has 2 questions. Parikshit Maharaj has 2 questions. Parikshit Maharaj 2 kérdést tesz föl. And these 2 questions is basically what the rest of the Śrīmad-Bhāgavatam is based on. És gyakorlatilag az egész Śrīmad-Bhāgavatamnak a hátralévő része ezen a 2 kérdésen alapul. So the first question is, what should a man hear,
chant, remember and worship in all circumstances? Az egyik kérdés az az, hogy mit kell az embernek hallania, énekelnie, mire kell emlékezni, és mit kell imádnia. And the second question is, what is the way to perfection for someone who's about to die? A második kérdés pedig, hogy hogyan érheti el az ember a tökéletességet, az, aki a halálra készül. Parikshit Maharaj could see that Krishna has some plan with all of this. Parikshit Maharaj látja, hogy Krishnának van ezzel valamilyen terve. He stepped back, unattached from all of these things. Hátra lépett, úgy, hogy ezekhez a dolgokhoz egyáltalán nem ragaszkodik. Attachments blind us. Mert a ragaszkodások elvakítanak bennünket. Attachments don't allow us to see the reality. A ragaszkodások nem engedik meg, hogy lássuk a valóságot. He removed those from his heart and mind and wanted to know how can I perfect my life. És ő ezeket elengedte a szívében, és csak azt nézte, hogy hogyan tudja tökéletesíteni az életét. The guru will instruct according to who he's speaking to. A guru akkor olyan fajta utasítást ad, ami attól függ, hogy kihez beszél. Last year in Srila Shiva Ramaj's Vyas Puja address, he made an interesting point. A múlt évben Srila Shiva Swami Maharaj a Vyasa Puja beszédében egy nagyon érdekes dologra világított rá. For a disciple, quite a painful point. Ami egy tanítvány számára egy elég fájdalmas dolog. He said, most of the time I can't really tell his disciples what is on my mind. Azt mondta, hogy a legtöbb esetben nem tudom őszintén elmondani egy tanítványnak azt, hogy mit gondolok. I can't really tell them what I want to tell them. Nem tudom nekik elmondani azt, amit igazából el akarok mondani. I can't instruct them in the way that they really need to be instructed. Nem tudom őket olyan módon utasítani, vagy utasítással ellátni, amire nekik igazából szükségük lenne. I can't give to them what is the greatest good for them. Nem tudom adni nekik azt, ami a legjobb lenne a számukra. Because they're not ready for it. Mert nem készek rá. They're not able to take it. Nem készek arra, hogy elfogadják. They're not able to accept it. Nem készek arra, hogy elfogadják. And they will maybe, probably just disobey the order. És valószínűleg, nagy valószínűséggel csak nem engedelmeskednének annak az utasításnak. And in that way he will be doing a disfavor to the disciple, because then guru vagya, disobedience to the order of the spiritual master, disobeying the order of the spiritual master. És ilyen szempontból egy ilyen utasítás akkor csak hátráltatná a tanítványnak a fejlődésért, mert guru elleni sértést követne el. And therefore that inhibits him from really giving what's best. És ez meggátolja őt abban, hogy azt adja, ami a legjobb lenne a tanítványnak. I think I mentioned this before, but I can't remember if it was in this forum, so I'll say it again anyway. Lehet, hogy ezt már mondtam, de nem vagyok benne biztos, hogy ebben az előadás-sorozatban, ezért mondom mindenképpen. There was one guru, I won't say who. Volt egy lelki tanítómester, nem fogom mondani a nevét. Not here in Hungary. Nem egy magyar származású. And he was telling some intimate disciples. És volt hozzá közel álló tanítvány, akivel beszélgetett. One year it was his Vyas Puja. És az egyik évben volt ez a Vyasa Puja. And some of his disciples got together and produced a video. És voltak ennek a lelki tanítómesternek tanítványai, akik egy videót készítettek a számára. And they basically, the video was of all of their, not all probably, but some of their attachments. És ez a videó ez a ragaszkodásaikat mutatta be. Whatever it was, they're going to the restaurant, they're going to the cinema, you know, whatever it is, but they have videos or pictures of these activities, the disciples doing them. Old-time disciples, long, 25-30-year-old disciples. Ezek ilyen 20-25 éves tanítványok voltak, és akkor a ragaszkodásaik, az étterembe járás, a mozi, tehát ezekről voltak képek vagy videóbejátszások. And the message of the video was, Gurudev, thank you for accepting us. És az üzenete ennek a videónak az volt, hogy Gurudev, köszönjük, hogy elfogadtál bennünket. Thank you for accepting us the way we are. Köszönjük, hogy elfogadtál bennünket olyannak, amilyenek vagyunk. And the Guru was just saying that it's very, very difficult. És a Guru pedig mondta, hogy nagyon-nagyon nehéz. Because they're basically taping his mouth. Mert gyakorlatilag így beragasztják a száját. Because how can he then turn around and say, you're wrong? Mert ezek után
hogy tud nekik olyat mondani, hogy nincs igazatok, vagy valamit rosszul gondoltok? How can he say that no, please don't do these things, spend your spare time in Krishna consciousness? És hogy tudja nekik ezek után azt mondani, hogy kérlek, ne csináljátok ezeket a dolgokat, hogyha van szabad időtök, akkor azt fordítsátok Krishnára. So they're forcing him to accept. Szóval arra kényszerítik a gurút, hogy ezeket elfogadja. The guru cannot give. He has a wealth, an abundance of Krishna consciousness to give to the disciple, but the disciple doesn't really want it. A gurunak ott van ez a gazdagsága, és ez a tárház, a kincses tára, amit oda tud adni a tanítványának, de a tanítvány meg csak nem akarja elfogadni. So then the guru can't really do his job properly. És akkor a lelki tanítómester igazából nem tudja a szolgálatát megfelelően végezni. Very frustrating. Nagyon frusztráló. Saddening. Nagyon elszomorító. The guru's taken a responsibility to take the disciple back to Godhead. A guru felelősséget vállalt arra, hogy visszaviszi a tanítványát a lelki világba. But the disciple is saying no. De a tanítvány azt mondja, hogy nem. I will not allow you to do your duty. Nem fogom neked megengedni azt, hogy végezd a kötelességedet. Because I want to live my life. Miért? Mert én a saját életemet akarom élni. In the way I think is best. Úgy, olyan módon, amiről én azt gondolom, hogy a legjobb. Difficult. Nehéz. Parikshit Maharaj goes to Shukadev Goswami with a blank slate. Parikshit Maharaj Shukadev Goswami elé teljesen tiszta lappal áll. I'm your puppet. A bábod vagyok. You instruct me, you guide me, you tell me what's best. Te instruálj engem, vezess engem, mondd meg, hogy mi a legjobb a számomra. When Srila Prabhupada arrived in New York, he wrote this poem, not in New York, in Boston Harbor. They stopped in Boston and then went on to New York. Ugye, amikor Prabhupada megérkezett Amerikába, akkor először megálltak Bostonba, és úgy ment New Yorkba. And in Boston, that's when he first stepped on American soil. És Boston volt az első hely, amikor Amerikának a földjére lépett. And he wrote this poem, Śrīmad-Bhāgavatam, preaching in the West, in America. És írta Prabhupada ezt a költeményét, a Śrīmad-Bhāgavatamát, ami a nyugaton való prédikálásról szól. And in that poem, he said, I'm looking at this atmosphere and it's just elmerülve, absorbed. It's just full of passion and ignorance. És mondja Prabhupád, hogy körbenézek ezen a vidéken, és csak tele van szenvedélyre és tudatlansággal. I can't think what I can do here. Fogalmam sincs, hogy mit tehetnék itt. But Krishna, you've brought me here, you have a plan. De Krishna, te idehoztál engem, neked van egy terved. He says, I'm your puppet, control me. A bábod vagyok, táncoltass engem. Oh Lord, make me dance, make me dance. Oh Lord, make me dance, he says. Drága Uram, csak táncoltass engem. If this is the mood that we come and present ourselves to Guru and Krishna with, hogyha ez az a hangulat, ahogy megközelítjük Gurut és Krishnát, it's the key to really receiving the mercy. Igazából ez a kulcsa annak, hogy hogyan tudjuk megkapni a kegyet. It's a key to really receiving that kind of wind in the sails of our ship of Krishna consciousness. Ez annak a módja, hogy a Krishna tudatunk hajójának a vitorlájába meg tudjuk kapni a megfelelő szelet. We can really make significant advancement with that kind of an attitude. És egy ilyen hozzáállással akkor hatalmas fejlődést érhetünk el. So Krishna's plan for Parikshit Maharaj was much bigger. Krishna terve Parikshit Maharajnak sokkal nagyobb volt. Parikshit Maharaj was meant to take care of the kingdom. This was his duty. Parikshit Maharajnak a birodalomról kellett gondoskodni, ez volt a kötelessége. But Krishna's plan was not just to help that generation of individuals. De Krishnának az volt a terve, hogy ne csak azt a generációt segítse, but rather Krishna wanted him to be immortal. hanem ehelyett Krishna azt akarta, hogy halhatatlanná váljon. Otherwise, you know, in the 9th canto, for example, you see all a huge list of names of various kings. Ugye a 9. énekben akkor sok királynak a nevével találkozunk. And we think, what's the use of all of these names? És elgondolkozhatunk rajta, hogy mi haszna van ennek a rengeteg név felsorolásának. Janmejai, for most of us, is really just a name. Janmejai a legtöbbünk számára csak egy név.
Parikshit Maharaj is someone who is inspiring generation after generation of devotees and will do for time immemorial. Parikshit Maharaj ő pedig egy olyan személy, aki több és több generációt inspirált már, és fog is egészen a végig. Because through this curse, peeling him away from this kingdom, Parikshit Maharaj showed the perfect example of how to leave this world. Mert az átok által, és azáltal, hogy így le volt választva a birodalmáról, megmutatta a tökéletes példát Parikshit Maharaj, hogy hogyan kell elhagyni ezt a világot. And therefore show us how to do the same. És így megmutatta számunkra is, hogy hogyan tudjuk megtenni ugyanezt. So as we said last time, that the Bhagavatam fundamentally teaches us how to leave the world. Erről is beszéltünk a múlt alkalommal, hogy alapvetően a Śrīmad-Bhāgavatam arra tanít minket, hogy hogyan kell elhagynunk ezt a világot. I just want to go back to this slide and speak briefly on this analogy. Szeretnék visszamenni erre a szlájdra, és erről az analógiáról, hasonlatról egy kicsit beszélni. So when there's a challenge in life, how do we deal with it? Amikor van egy kihívás az életünkben, akkor azzal hogyan tudunk megbirkózni. So, if you have a pot of hot water, boiling water, hogyha van egy lábos, egy fazéknyi víz, ami éppen forrásban van, and if you put a potato into that, és hogy berakunk egy krumplit, what will happen to the potato? mi fog történni a krumplival? The potato just falls apart. Akkor a krumpli csak szétesik. It becomes soft and then falls apart. Először megpuhul, és utána szétesik. So this is the guru, the teacher was just teaching the student with this example. A tanító a tanítványénak ezt a példát mondta. So the teacher said, this is the example of the person when things are tough in life, they become an emotional wreck. Mondta, hogy ez a példája annak, amikor valakinek nehézzé fordul az élete, és nagyon érzelmi szinten van. And life just falls apart. És az élet egyszerűen csak szétesik. Teacher said, don't be like this. Mondta a tanár, hogy ne legyél ilyen. Then he put some wool into the hot boiling water. És akkor ezután akkor gyapjút helyezett a forró vízbe. And the wool became stiff. A gyapjú pedig megkeményedett. So the teacher said, this is the kind of person who, when they go through difficulties in life, then they just become hardened to life. Ez mondta a tanár, hogy ez az a fajta személy, aki, hogyha nehézséggel találkozik az életében, akkor megkeményíti a szívét. They become hard-hearted and emotionally disconnected. Akkor nagyon megkeményedik a külvilág felé, megkeményedik a szíve, és érzelmileg eltávolodik. I know some people who just distance themselves from people. Vannak olyan emberek, akik más emberektől teljesen elzárják magukat. People means pain, people means problems. I don't want to know. Az emberek azt jelentik, hogy fájdalom és probléma, nem akarok velük együtt lenni. Teacher said, don't be like this. Tanár mondta, hogy ne legyél ilyen. So then the teacher put some herbs into the pot of water. Aztán a tanár akkor gyógynövényeket helyezel a forró vízbe. And what happens when you put some herbs into hot water? És mi történik akkor, amikor gyógynövényt raksz a vízbe? Wonderful aroma started coming. Akkor csodálatos illata lett. Teacher said, this is the kind of person when they go through difficulties in life, wonderful aromas come. Something wonderful comes from it. Mondta, hogy ez az a fajta személy, aki, hogyha nehézséggel találkozik az életébe, akkor valami fantasztikus, csodálatos dolog jön ki belőle. He said, these are unique individuals. Mondta, hogy ezek különleges egyének. Because challenges and difficulties bring from them the best. Azért, mert a kihívások és a nehézségek a legjobbat hozzák ki belőlük. Teacher said, you should be like this. Mondta a tanár, hogy ilyennek kell lennetek. So we all have to practice this in our lives. Ezt mindannyiunknak kell gyakorolnunk az életünkben. So Parikshit Maharaj asks these two questions. Parikshit Maharaj felteszi ezt a két kérdést. And then he basically passes it on. Shukadeva Goswami is sitting on the throne. Shukadeva Goswami ül a vyászaszálon. The sages are all there. Ott vannak a bölcsek. 80,000 sages. 80,000 bölcs. How many were in Naimisharanya? Naimisárany erdejében mennyien voltak? 88. You said the same? How many?
88,000 sages. Ott 88 000 bölcs gyűlt össze. Here there are 80,000 sages. Itt pedig 80 000. I have no idea. Devotees have asked, how did everyone hear? Fogalmam sincs, ugye ezt bakták kérdezték tőlem, hogy hallották mindent. I don't know if there have been any archaeological investigations into this. Nem tudom, hogy volt-e valami régészeti kutatás ezzel kapcsolatban. But somehow they all heard what Shukadeva Goswami was saying. De valahogy mindannyian hallották, amit Shukadeva Goswami mondott. There was no mic systems in those days, of course. Azokban az időkben nem voltak még mikrofonrendszerek. Maybe it was heart to heart. Lehet, hogy szívtől szívig ment az információ. Maybe some people were passing it back and passing it back. Who knows? I don't know. Nem tudom, hogy történt, lehet, hogy voltak, akik hallották, és akkor tovább mondták hátrafelé, és ők megint tovább mondták, nem tudom. But Parikshit Maharaj asked these two questions, and then Shukadeva Goswami is just about to speak. De Parikshit Maharaj felteszi ezt a két kérdést, és Shukadeva Goswami éppen válaszolni készül. And that is where the first canto comes to an end. És itt van vége az első éneknek. And in the second canto, the first verse is Shukadeva Goswami Uvacha. És a második éneknek az első verse így kezdődik, hogy Shukadeva Goswami beszél. So we have a little bit more time. Van még egy pici időnk. We can either have questions, lehetnek kérdések, or I can just go through this last slide, which is really talking about how to approach Bhagavatam. Vagy pedig végigmehetünk ezen az utolsó szlájdon, ami arról szól, hogy hogyan kell megközelítenünk a Bhagavatamot. Who has questions? Kinek van kérdés? One? Anyone else? Two? Anyone else? Questions? Three. Okay. Four. Okay. Okay. So I'll go through this quickly, and then we can go through the questions. Akkor Yeah? ezen gyorsan átmegyünk, és utána jöhetnek a kérdések. Okay, so this works in English is PPPPP. Angolul nagyon jól kijön, mert minden szó P betűvel kezdődik. So Bhagavatam is full of wonderful pastimes. A Bhagavatam tele van csodálatos keftelésekkel. How to get the most from our studies. Hogyan tudjuk a legtöbbet kivenni a tanulmányainkból? How to really connect with the Bhagavatam. Hogyan lehet igazából összekapcsolódni a Bhagavatammal? How to enter into the Bhagavatam. Hogyan lehet belépni a Bhagavatamba? Because, you know, we really connect when we're emotionally in tune with something. Mert igazából akkor tudunk kapcsolódni valamihez, amikor az érzelmeink is jelen vannak. This is why there's many stories, because stories help us to relate to something and feel emotionally connected. Azért van ennyi történet, mert a történetek segítenek abban, hogy tudjunk valamihez viszonyulni, és érzelmeket váltanak ki belőlünk. One first suggestion is to put yourself in the place of the personality. Az egyik ilyen javaslat, hogy helyezkedjünk bele annak az adott személynek a helyzetébe. So, for example, when I was meditating on Parikshit Maharaj hunting, and then he goes in to see Shamika Rishi, I'm just close my eyes and imagine myself, bow and arrow, walking into the sage's hut. Szóval például, amikor ezen gondolkoztam, hogy Parikshit Maharaj bement Shamika Rishinek a kunyhójába, akkor csak becsuktam a szememet, és akkor ezen gondolkoztam, hogy ott van az íj és a nyilak a kezembe, és ott állok a bölcsnek a kunyhója előtt. Hungry, thirsty, Éhes vagyok, szomjas vagyok, a little agitated. kicsit frusztrált, And how do you feel in that situation? és hogy éreznék ebben a helyzetben. So put yourself in the place, in that situation. Helyezkedjünk bele abba a helyzetbe. What is the mood? What are the emotions involved? Mi a hangulat, milyen érzelmek vannak jelen. It's an experience if you really do it. Ez egy nagyon jó tapasztalat, hogyha valaki ezt igazából megteszi. Number two, probe. A második dolog az, hogy ez a probe, ez inkább így... Bele szúrni, de hát nem el. De de hogy mintát venni valamiből. Tehát úgy. So for example, when you have a particular situation, a particular pastime or a verse, then look into it more. Amikor van egy adott vers, vagy adott keftelés, akkor úgy a mélyére ásni. There are tudakozódni. so many commentaries by previous acharyas.
Annyi fajta magyarázatot fűztek a korábbi ácsárják. They give different perspectives. Más nézőpontokat világítva They meg. add detail. Adnak részleteket. They help us to enter into the topic in a deeper way. Segítenek bennünket, hogy egy mélyebb módon közelítsük meg az adott témát. And when our intelligence and our consciousness comes in touch with topics of Krishna more and more and more, És akkor ilyen módon a tudatunk kapcsolatba kerül egyre jobban és jobban a Krishnával való történetekkel. attachment develops. És akkor ott kialakul ragaszkodás. Our attachment reduces for material and increases for Krishna. A ragaszkodásunk csökken az anyagi dolgok iránt, és növekszik Krishna felé. The more we enter into it. Minél inkább belelépünk. You can read and that's great. Az ember olvashat, és ez fantasztikus. But if you read and at the end 5 minutes remember what you've read, it's better. De hogyha miután olvastál, és eltelt 5 perc, emlékszel, hogy mit olvastál, az annál sokkal jobb. If you discuss with someone, then even better. Hogyha ezt meg is beszéled valakivel, az még annál is jobb. All of these things help you to connect with the subject matter in a deeper and more meaningful way. Mindezek a dolgok segítenek abban, hogy a témával egy sokkal mélyebb és tartalmasabb módon tudj kapcsolatba kerülni. Sustained contemplation helps to embed things deeper in the consciousness. Ez a fenntartott gondolkodás, amikor folyamatosan, mélyen és rendszeresen gondolsz valamire, az beleágyazódik, akkor az adott dolog a tudatodba elmélyül. Very powerful. Nagyon nagy hatása van. Number 3, pray. Harmadik, imádkozz. Pray to Krishna, please allow me to understand what I need to understand from this reading. Imádkozz Krishnához, és mondd neki, hogy drága Uram, kérlek segíts, hogy megértsem azt, hogy ebből mit kell megértenem. Help me to develop the same kind of devotional mood and sentiments that these personalities have. Kérlek segíts nekem abba, hogy ugyanolyan lelki érzelmeket tudjak átélni, mint ezek a nagy személyiségek. Reveal to me what I need from this. Kérlek, tárd föl nekem, hogy mire van ebből szükségem. The deeper our prayer, the more we'll find reciprocation. Minél mélyebben imádkozunk, annál jobban fogjuk érezni a viszonzást. Number 4, practice. Negyedik, gyakoroljuk. So Bhagavatam scriptures are not just theories and ideas. A Bhagavatam, a Szentírások nem csak elképzelések vagy filozófia. They are didactical. They have fundamental lessons which we need to learn in our own lives. Hanem olyan alapvető tanításokkal vannak felruházva, amire nekünk szükségünk van az életünkben. So we have to understand the relevance of the scriptures in our lives. Ezért meg kell értenünk a gyakorlati jelentőségét a saját életünkben, a And Szentírásoknak. not just understand, but practice those. És nem csak meg kell értenünk, hanem gyakorolnunk kell ezeket. And number 5 is Ötödik, publicize. ez Or pedig, hogy terjeszteni. preach. Prédikálni. I wanted to avoid the word preach. El akartam kerülni ezt a prédikálás kifejezést. We use it very often in our circles in Krishna consciousness. Krishna tudatos körökön belül gyakran használjuk ezt a szót. But I think it's the same in Hungarian too. It doesn't really have very positive connotations. De azt hiszem magyarul ugyanúgy, mint angolul, nincs túl jó csengés ennek a szónak. So we used the word outreach in English. Ezért angolul van ez a szó, hogy outreach. It means the same thing, but it's just avoiding the negativities that come with the word. Ami ugyanazt jelenti, de úgy olyan módon, ami kikerüli a szónak a negatív jelentés tartalmát. But it had to be a P, so publicize. De P betűnek kellett lenni, és akkor azért... So as we share what we've learnt, Amikor megosztjuk másokkal azt, amit tanultunk, again, you know, they say that you retain 30% of what you hear. azt mondják, hogy ha hallasz valamit, annak a 30%-át szerzed meg. On average, you know, Átlagosan. studies and so on have shown, maybe 40% of what you read. Ezt a kutatások mutatják átlagosan, hogy ha olvasol valamit, akkor mondjuk 40%. 50-60% of what you may discuss with someone. 50-60%-át kapod meg annak, amit mondjuk megbeszélsz valaki mással. But 80-90% of what you teach. De 80-90%-a lesz meg neked annak, amit tanítasz másoknak. This is why I'm the greatest
beneficiary of these sessions. Ezért járok én a legjobban ezeken az alkalmakon. Yeah? Because when you share with others, there's this material effect of absorbing the knowledge deeper. Mert amikor megosztasz másokkal valamit, akkor ennek van egy ilyen anyagi hatása, hogy az elmélyíti azt a tudást, amit adsz It másoknak. becomes more deeply ingrained in the heart. Egyre jobban belevésődik a szívbe. And even more importantly, when you share this knowledge with others, you get the mercy. És ami még ennél is fontosabb, hogy amikor ezt a tudást megosztod másokkal, akkor kegyet kapsz belőle. You get mercy from Srila Prabhupada, Megkapod Prabhupádnak a Chaitanya kegyét, Mahaprabhu, Chaitanya Mahaprabhunak a kegyét, and everyone in between, és mindenkinek, aki kettőjük között van. and above and below. És akik fölöttük és alattuk vannak. So there's so much mercy to be had. Szóval rengeteg kegy van, amit meg lehet kapni. So don't forget to share what you have. Ne felejtsétek el megosztani másokkal azt, amitek van. Share the wealth of your heart, Osszátok meg a szíveteknek a kincseit. because everyone has so much wealth inside. Mert mindenkiben annyi kincs lakozik. So much knowledge, experience, realization, Mindenkinek van annyi tudása, annyi tapasztalat, annyi megvalósítása. and you have to share it. Meg kell osztanunk. If you don't share it, you'll lose it. Hogyha nem osztod meg, el fogod veszíteni. So that is all I want to say pretty much. Ezeket a dolgokat szerettem volna elmondani. I was asked last week Valaki a múlt héten megkérdezte about the second canto. a második éneket, Will we have a second canto? hogy lesz-e második ének előadás-sorozat. And myself and Guru Rinpoche were speaking about it also. És mi is beszélgettünk erről. And so we have planned, És a következőket terveztük. all things being equal, we will have the Hogyha minden jól jön ki, 3 sessions. akkor 3 előadásból fog állni a második ének. The 10th canto is the shortest. It's 10 chapters. Sorry, the second canto is the shortest. It's 10 chapters. A második ének a legrövidebb, az összes közül 10 fejezetből áll. So in 3 weeks we should cover those 10 chapters. 3 alkalom alatt akkor át fogjuk beszélni ezeket a fejezeteket. We will start on Sunday the 21st of May. Május 21-én vasárnap kezdjük. And we'll continue on the 28th, the week Május after. 28-án folytatjuk. In between, on the 4th of June, is Bhakta Sangha. Június 4-én lesz egy Bhakta Sangha országos gyülekezeti találkozó. So we'll complete the second canto, Krishna willing, on the 11th of És June. ha Krishna is úgy akarja, akkor június 11-én vasárnap fogjuk befejezni. I always say Krishna willing because Krishna is in charge. Mindig szoktam mondani, hogy ha Krishna is úgy akarja, mert végső soron ő az irányító. And he always changes things. És mindig változtat dolgokat. But he's in charge, so it's good. He knows best. De ő irányít, és ő tudja a legjobban, szóval ez jó így. Okay, so thank you very much. Nagyon szépen köszönöm. Questions? Kérdések. A couple of questions and we'll finish at 1. Néhány kérdés, és akkor egykor befejezzük. Prabhu. Yeah, you had a question. What? Kedves Ānanda Caitanya Prabhu, mondtad azt, hogy ha nehéz helyzetbe kerülünk, akkor gondolkozzunk el azon, hogy Krishna miért helyezett minket ebbe a helyzetbe, de honnan tudjuk, hogy fogjuk azt felismerni, hogy mi az a pont, amikor azt az adott szituációt el kell engednünk, vagy hátra kell lépnünk, mert valamilyen dolog miatt, akár képességbeli hiány miatt, vagy valami miatt nem tudjuk azt a szituációt megoldani. You mentioned, Ānanda Caitanya Prabhu, that when there's a difficult situation in our life, then we have to think, but how we identify the point where we have to just let it go because for some reason we just can't do it or can't go through. I think advice from seniors is always very useful. Azt gondolom, hogy az idősebb baktáknak a tanácsa ez mindig nagyon hasznos. Experience is a great teacher. A tapasztalat az egy jó tanár. You know, I joined, meaning I became a brahmachari at Bhaktivedanta Manor. A Bhaktivedanta Manorban lettem brahmachari. And at a certain point,
I wanted to move to India. És volt egy olyan pont az életemben, amikor Indiába akartam költözni. My understanding was that there's so many wonderful, amazing devotees there. If I go, spend time with them, be in their association, then I'll make so much progress. Mert az volt a megértésem, hogy Indiában annyi csodálatos bakta van, és hogyha oda megyek és velük társulok, akkor hihetetlen lelki fejlődést fogok elérni. And my spiritual master's intention is for me to advance in Krishna consciousness, so it's a no-brainer. Of course he'll want me to go. És a lelki tanítómesterem is azt akarja, hogy fejlődjek a Krishna tudatba, tehát biztos, hogy támogatja majd az elképzelésemet. So I arranged a meeting with him. Szóval akkor kértem tőle egy időpontot egy találkozóra. It was cancelled a couple of times, but eventually when I met him, néhány alkalommal el kellett napolnunk, de akkor végül találkoztam vele. He corrected me. És kijavított. And he basically told me that you were born in the West, preach in the West. És az alapvető dolog, amit mondott, hogy nyugaton születtél, nyugaton prédikálj. India has so many brahmacharis. Indiában annyi brahmachari van. Stay in the West, preach in your, in the place where you're most familiar. Maradj nyugaton és prédikálj azon a helyen, ami a legközelebb áll hozzá. And the West needs brahmacharis. És a nyugatnak szüksége van brahmacharikra. It needs preachers, it needs people who are serving. Szükség van baktákra, akik szolgálatot végeznek. And you'll be able to make more impact and more advancement here than there. És itt nagyobb hatást és nagyobb prédikálást fog tudni csinálni, mint ott. It was very painful. Nagyon fájdalmas volt. Because I'd become attached to this idea. Mert addigra már ragaszkodtam ez az elképzeléshez. And it took some time to really digest this advice. És némi időbe telt a számomra, amíg meg tudtam emészteni ezt az I utasítást. expected to come out of that meeting with some, tentative dates of when I'd go and, and so on, És az elvárásom az volt korábban, hogy úgy jövök ki erről a találkozóról, hogy meg lesznek a pontos dátumok, hogy mikor megyek Indiában. But I had enough faith and understanding that ultimately I have to follow the order of my spiritual master. De végül volt annyi hitem, hogy tudtam, hogy követni fogom a lelki tanítómesterem utasítását. And that he knows best. Mert hogy ő jobban tudja. And when I looked at that situation some years down the line, és amikor évekkel később megvizsgáltam ugyanezt a helyzetet, and when I look at it now, és amikor most visszanézek, I pay my respectful obeisances to my spiritual master many millions of times. Akkor milliószor és milliószor ajánlom a lelki tanítómesteremnek a hódolatomat. Because maybe I haven't done all of those things that he said. That's my lacking. Mert lehet, hogy nem tettem meg mindent, amit kért, és ez az én hiányosságom. But now I see the truth of his words. De most látom a szavainak az igazságát. And at that time I didn't. És akkor nem láttam. So now if a young man comes to me with the same kind of desire, és amikor egy fiatal ember hozzám jön egy hasonló vággyal, and Krishna it may be unclear, he's directing me in different ways. Krishna may seem to be directing an individual in a different way, maybe. És Krishna akkor lehet, hogy egy adott egyént különböző módokon terelget. That experience makes a real difference. De hogyha van egy tapasztalat, akkor az nagyon sokat tud számítani. And can help to advise and guide other people. És ez tud abban segíteni, hogy útmutatást vagy irányt mutassunk más embereknek. And I think in the same way, I look to others for advice and guidance also. És én ezt ugyanígy a saját életemben így élem meg, hogy én is kérem másoknak a tanácsát és iránymutatását. So sometimes situations may be unclear in our lives. Tehát lehet, hogy néha az életben vannak olyan helyzetek, amik nem világosak a számunkra. And to have the advice and guidance of someone who has a higher perspective is very powerful. És nagyon sokat jelent, hogyha valakinek meg tudjuk kapni a tanácsát és iránymutatását egy olyan személynek, aki magasabbról látja a helyzetet. Second thing, to pray deeply to Krishna. A második dolog pedig, hogy nagyon mélyen imádkozz Krishnához. Krishna, please make it clear for me, what do you want me to do? Kérlek, Krishna, világosítsd meg a számomra, hogy mit akarsz ebben a helyzetben, hogy mit tegyek. I want to become Krishna conscious. Én szeretnék Krishna tudatos lenni. Help me to understand what is the route to that.
Kérlek, segíts megérteni, hogy vezet el az útnek engem odáig. It's okay. Hare Krishna. One more question, Machi. Még egy kérdés. Én a társulással kapcsolatban szeretném kérdezni, hogy mi felnőttek nagyon jól meg tudjuk oldani, hogy mi az szükséges nekünk, hogy kiket tudunk társulni, milyen barátokat tudunk magunk köré gyűjteni, mint egy tanácsadói csoportba, vagy valami, hogy a megfelelő társulást meg tudjuk magunknak szerezni, ugye idézőjelbetéve. De mi van a kint lakó baktáknak a gyerekeivel, akik nem tudnak a templom közelében élni, nincs lehetőségük, vegyes családban élnek, egyik bakta szülő, másik nem bakta szülő. Az egyik szülő próbálja a gyerekét bakta társulásra nevelni, a másik nem annyira tudja, karmi iskolába járnak. Tehát hogyan tudjuk mi ezeket a gyerekeket itt tartani mégis Krishna tudatban, mert más vallásokban én azt látom, hogy van a gyerekeknek hittanóra, valami kis csoportosulás a templomon belül, hogy mit tudom, hogy játékosan megtanulják, ami nekik is szükséges. Mert tudom, hogy van Krishna völgy, akinek van lehetősége, le tud költözni, vagy van esetleg Pesten grupula, ami olyan árban van, amit nem feltétlenül tud minden szülő megfizetni, hogy a gyerekének ezt a fajta társulást tudja biztosítani. És én tudom, hogy a mi sejtünkben csak 10 gyerek van konkrétan, akikben látom a lehetőséget, és nagyon jó bakták lehetnének belőle, de ha ez a fajta társulás marad neki, amit az egyik érden lakik, a másik fotón lakik, a harmadik nem tudom hol lakik, tehát ha nincs nekik valami lehetőség biztosítva, hogy ők is legalább valami minimális kis tudást kapjanak az egyháztól, hogy mit tudom, hogy tanuljanak egy kicsit a pudzsát, hogy kell tisztán zenélést tanuljanak, a filozófiáról, az ő szintjükről. Tehát hogy tudnak ők társulni, hogy tudnak ők bakták maradni, mert a szülő nem tud mindent megadni. A szülő igyekszik, és amit tőle telik, megtesz. De ez nem mindig elég. The question is about association. As adults, we can pretty much manage with whom we associate and we create our circle. But in the case of children in Budapest, in the congregation, it's very difficult. So how it's possible? Because the parent is doing his or her best, but we still see that it might not be enough. Children are just living all over the place, different cities, different parts of Budapest. So how this association can be created for them? What should be provided by the temple? Big question. Nagy kérdés. Maybe Guru Prabhu is more qualified to answer this than me. Hát, hogy Guru Prabhu képesítettebb, hogy válaszoljon erre hozzám képes. Maybe you can discuss it with him afterwards also, Mataji. Lehet, hogy vele kellene erről beszélni előadás után. I'll say a few quick points. Mondok néhány rövid dolgot. Devotees, of course, there's a devotee community here. Persze itt van egy bakta közösség. Devotees living close together. Bakták közel laknak egymáshoz. It means that they're close to the temple. Ami azt jelenti, hogy közel vannak a templomhoz. But they're also close to each other. De egymáshoz is közel vannak. So somehow if devotees, if it can't be around the temple, the third district isn't appropriate for whatever reason, then maybe there can be pockets of devotees in other places around Budapest. It's time for you to go. Yes. Probably. Yeah, go. Speak. So there may be pockets of devotees in different places. So lehet, hogy vannak ilyen kicsi bakta csoportosulások különböző helyeken. And in that way they can gain that kind of sangha and connection. És akkor lehet, hogy ilyen módon akkor ezt a szangát vagy kapcsolódást akkor meg tudják teremteni. Sometimes bringing up children in this day and age is very, very difficult. Ebben a korban gyerekeket felnevelni nagyon nehéz. Sometimes difficult decisions have to be made. Néha nehéz döntéseket kell hozni. And to give the devotees a kind of upbringing and association that they really need. Hogy megadjuk a gyerekeknek azt a társulást, vagy azt a neveltetést, amire igazából szükségük van. I apologize. I have to go also, and I'm sure many of you do too. Elnézéseteket kérem, nekem is mennem kell, és biztos nektek is, többeteknek. We can continue this discussion. Folytathatjuk ezt a beszélgetést. Very important, practical. Nagyon fontos és gyakorlati. Theory is great, but practice is important also. Az elmélet jó, de a gyakorlat is fontos. But I thank everyone for your attention, for your attendance, for your
participation. Köszönöm a figyelmeteket, a részvételeteket és a jelenléteteket. It's been a wonderful experience for me as well. Számomra is nagyon jó tapasztalat I volt. wish you the best in your connection with Bhagavatam. Bízom benne, hogy kívánom nektek, hogy mélyüljön a kapcsolatotok a Bhagavatammal. Please keep reading, keep studying, keep going deeper in Bhagavatam. Kérlek folytassátok ezt, hogy elmélyültök és mélyen tanulmányozzátok a Bhagavatamot. And I look forward to seeing you next month for Canto 2. És bízom benne, hogy a jövő hónapban találkozunk a második ének. Granth Śrīmad-Bhāgavatam ki! Jai! Srila Prabhupada ki! Jai! Nitai Gaur Premanandi! Hari Hari Bol! Ānanda Caitanya Prabhu ki! Jai! Gaura Bhakta Brinda ki! Jai!